számítástechnikával először, hát nem is tudom, hogy így megfogalmazódott be bennem. Commodore 64 volt az első, az egyik egyik egykori Faces tag, Dr. Watt kapott a szüleitől egy Commodore 64-et, és akkor így kb. Így. Ez volt az első. Bár lehet, hogy talán a kispesti művelődési házba volt, de már az is akkor volt, amikor kapott szert. Tehát igazából egy barátom kapott egy Commodore 64-et, és így jött. De hát akkor ezt még nem így éltük meg, hogy számítástechnika, hanem csak számítógép. Gyerekként olyan, nem is tudom, olyan magától értetődő volt, nem is gondoltunk. Új dolog volt, olyan volt, mint nem is tudom. Főleg, hogy abban az időben volt a rendszerváltás, mint nem tudom, BMX-ezni, vagy gördeszkázni, vagy Commodore 64-ezni számít. A sok új dologból az egyik. Én inkább így éltem meg. Nem volt ennek az én személyes életemben ilyen számítógépes, tudatos vonulát. Akkor még nem is ilyen volt a világ. Akkor még mai napig emlékszem, hogy a szomszéd is volt az emeleten, akinek volt egy másik egy gépe, és ő úgy nézett ránk, hogy hát ezek a fiúk mennyire, mint nem is tudom, mint most mintha most a 17 éves elmerülne a kvantumfizikába. Körülbelül így néztek ránk. De mi ezt nem így éltük meg. 8. koromban kaptam, az azt jelenti, hogy ez 89 áprilisáig bezárólag. 88 karácsonyára kaptam a számítógépet, és kb. Valamikor 88 elején, tehát 87-88, tehát mégis egy kicsit megkésve, az őskorhoz képest kicsit megkésve, de hát úgy kb. Hogy akkor lehetett Bécsből már akkor ugye itt németeket átengedték, már ez az egész dolog kezdett fölbomlani, valutalap, meg bevásárlás ilyenek, és akkor így Bécsből hozták muteromék a gépet. Akkor már volt valutalap, akkor én is emlékszem, 13 voltam, még én is mentem ki anyámékkal Bécsbe, úgyhogy akkor ez már nem volt. Mentünk ki, vettünk overlock varrógépet anyámnak, ami tisztázni is tudott, és akkor Zolikának számítógépet is. Hát most, hogy a fiam 12, és látom, hogy ő hogy cuppan rá a számítógépre, azt hiszem, hogy ugyanígy. Talán mivel nem játszott akkora szerepet az élet mindennapos területén a számítógép, ezért tényleg mondom, olyan volt, mint a BMX-ezik, focizik, számítógépezik. Suli után hazajött, megcsináltuk a kötelező dolgokat, és akkor így leülni a számítógép elé. Én személyesen az első 2-3 évben igazából úgy játszottam, de azt nagyon hamar meguntam. Igazából minden játéktípussal játszottam egyet, és akkor úgy elég is volt belőle. Ez, hogy maga a demo szín, hogy létezett, ezt nem is tudom, ez olyan magától értetődő volt, mint hogy nem tudom, kocsit veszel és elviszed a szerelőhöz. Hogyha rossz, hogy olyan a kettő volt. Akkor talán még legalábbis Magyarországon, vagy abból az ismeretségi körből, ahol én jöttem, ez annyira nem vált ketté. Már eleve tört játékok jöttek, és akkor úgy föltűnt, hogy mi ez a crack intro, vagy az elején, és akkor úgy valahogy magától értetődő volt, hogy ez egy létező világ, még hogyha mondjuk nem is tudtunk akkor az egészéről. De a Watt mindig is kódolt. Tehát a Faces előtt, miatt beléptünk a Facesbe, volt egy kis Xenon Corporation nevű kis hülyeségünk, és ott először kezdtük Basic-kel, hát óriási nagy szám volt, hogy nem is tudom. Egy 8 soros, még a mai napig is tudom azt a basic kódot, hogy felirat jobbra-balra tud menni a képernyőn, hát ez óriási nagy szám volt, és akkor először egyik hétvégén a Watt mondta, hogy gépi kódba belement, és most már sprite-ok, és lehet kapcsolni a prioritását, és szöveg előtt, mögött megy a sprite, de jó. És akkor így, de közben játszottunk, és akkor így lépésről lép. Tehát valahogy tulajdonképpen már az elejétől kezdve talán azt mondanám, hogy akkor még ez olyan volt, most már annyira ketté vált a számítástechnika, hogy egyik gyerekkori barátom mondta, egy grafikus, akkor vitatkozott a másik grafikussal, hogy Ayrton Sennának nem kell autót szerelnie, ő vezetni tud. Régen ez egybe volt, hogy aki számítógépet akar, az tudta, főleg még a PC-nél is, 61 meg még inkább, hogy aki játszott, a szaki is volt. Szerelni is szerette, mondjuk így, meg bütykölni is, meg értett is hozzá, tehát így nem nagyon vált külön össze. Maximum az olyanok, mint a fater, aki leült velem játszani egyet, aztán eddig érdekelte.
hogy nem volt, így nem éltük meg tudatosan, hanem ez olyan magától értetődő volt. Bocs, hogy ilyen hülye hasonlatokat mondok, mint hogy nem is tudom, ha esik az eső, fölveszed az esőkabátot. Hogyha számítógépezel, akkor így, talán akkor Budapesten lehet, hogy én egy szerencsésebb körbe kerültem bele, így a VAT révén, nem is tudom, hogy a Csokonai klubba, hogy mi volt az első. Már próbálok kutatni az emlékeimben, de ez is olyan magától értetődően van meg. Az érzés megvan benne még ilyen 14 évesen, hogy el nem tudtam képzelni, hogy én egy szombatot mással töltsek, sőt, amikor valaki így igazán benne van, hogy el nem tudtam képzelni, hogy más hogy tud egy szombatot nem ezzel tölteni, hogy a Junos TV-jét, meg a 64-ét két ilyen óriási nylon szatyorba átcipeli, átmetrózza a városon, és akkor talán az volt, hogy a VAT mondta, hogy nem tudom, tényleg nem tudom, egyszer csak olyan jött, tehát számítógép, és akkor mondta, hogy ott van a csoki, ott lehet a játékokat, ott vannak a magunk fajták, tehát így kb. Tulajdonképpen ezt tudnám csak mondani. Én nem éreztem annak idején akkora, lehet, hogy korán csatlakoztunk be, vagy olyan emberek közegébe kerültem be, de én a Csokonai klubról nem nekem nincsen akkora elitista, meg kopiparti, meg nívós emlékeim, mint ahogy most megmaradt az emberekben. Igazából nem annyira volt. Voltak ott 64-esek, mármint, hogy demószínesek is, meg voltak ott játékosok is, de az elején inkább még azok az ufók, akik ezzel foglalkoznak, a gyűjtőhelye volt, és volt ott, igenis emlékszem, volt ott akkor a mikorunkhoz képest családapa, aki nyitottabb volt, valami műszaki ember, ugyanúgy lejött, mint ahogy a kicsik, 10 éves unokával a nagypapa, aki semmiről nem tudott, csak mosolygott, hogy jaj, de ügyesek. Tehát volt ott mindenki, én ezt nem éreztem ennyire ilyen elitista közegnek. A végén meg már mi voltunk túl elitisták, és nem jártunk le. Úgyhogy lehet, hogy megváltozott a végén, de úgy a 80-as, 89-90-ben én ezt a Csokobai nem éreztem. Arra emlékszem, hogy álltunk sorba, hogy kinyisson maga a művelődési ház, de arra nem emlékszem, hogy ott magáira arra emlékszem, az nagyon tetszett, hogy be voltak a székek úgy tolva, mert ezek ilyen sorba lévő moziszékek voltak, és mondjuk ilyen 5-ös elemekbe be voltak úgy tolva a szélére, hogy U alakba, tehát, hogy be volt tolva így két szélére, meg így 2, és akkor így egy ilyen páholyszerű kis ficakba volt egy valaki, és ennek a hangulata nagyon tetszett, hogy oldalról is be lehetett ülni, tényleg olyan volt, mint valami, nem is tudom, mint valami erkély beülések, mert csak ott van ilyen elrendezés, de hogy egy ilyen hogy lehetett bekerülni, ez megint lehet, hogy egy olyan közegből jöttem, hogy ezeket természetesen adódott. Most, hogy ezekről beszélünk, lehet, hogy tényleg olyan voltam, mint a milliómos gyereke, aki hát a jachtba beszálltunk, mentünk a jachttal, szóval, és hogy ez hogy teremtődött meg, hogy lehet, hogy ez a Faces és a csapatmunka korábbi eredménye, mert mi már úgy léptünk be a Facesbe, hogy már volt egy ideje, a Harry Jamie meg az Oberon megalapította, és emlékszem, hogy a Csokiba találkoztunk először a Faces-esekkel, de ez is visszaigazolva, hogy nem csak akkor, legalábbis abba a közegben nem csak demósok jártak le, kb. Úgy léptünk be, vagy kerültünk be, mint egy ilyen magától érted. Na gyertek, ők is demósok, gyertek, ez az király. Legalábbis bennem így maradt meg. Szerintem bennem azért nem maradt meg a Csokival kapcsolatban, mert azt hiszem, hogy főleg ugye akkor még hát minden mobil, meg minden ilyen nélkül, az volt talán, amit mi kihasználtunk általános Faces találkozónak. Tehát inkább mondhatni magunkkal foglalkoztunk igazából, talán ez a legjobb, amit mondhatnék. De hát az infócserék, mivel ugye nem volt, úgy kell ezt elképzelni, minthogyha azt kérdeznéd, minthogyha nem is tudom, egy hétnyi mobiltelefon forgalmazást egy délután zavarnál le. Az összes Messenger, az összes Facebook üzenet, az összes, tehát hogy igazából még idő se volt elég rá. Tehát, hogy egy kicsit ezért nem maradt meg bennem, hogy mivel is ezt átmásolni. A karakterkészletet, Greg, megcsináltad? Nem, adod azt másold át, Slinor, az ott valaki, ő megcsinálta plusz 2-es rakereket, ezen nincs plusz, ilyenek szerintem így az akkori mindennapok.
Hát a csapattagok feladatai azok szerintem olyan általánosak voltak, mint bármelyik más demo csapatnál. Igazából szerintem a fő volt a kóder, a zenész, a swapper, a grafikus, ezek voltak, és akkor valaki volt ez is, valaki volt az is, kinek hogy a személyiségére ez mi illet jobban. Voltak alágak, aki mondjuk a kódolásban volt, aki csak cracker volt, mert az egy egészen más, mit tudom én, valaki, más agy kellett ahhoz, hogy valakinek a munkáját széttúrni, meg teremteni valamit. Valaki ebben volt jó, valaki abban, de ez mondjuk a crackernek volt egy ilyen alváltozata, vagy a kódernek volt egy ilyen alváltozata a cracker. De szerintem, hát így ezek voltak a fő. Talán a swapperben volt az, hogy volt egy úgymond, aki csak swapper volt, arra azt mondták, hogy mega swapper, és ugye ez a 80-as évek vége, és úgy mondjuk mega swapper, az nagyobb részt az volt, aki tudott angolul, ami akkor még elég kuriózum volt, vagy legalábbis ráadásul olyan szinten angol, hogy tudjon kommunikálni, még ha csak írásban is másokkal. De hát mindenképp talán tehát akkor meg semmi, nem hogy marketing, hanem ilyen fiatalként úgymond nem volt bennünk ez a hosszú távú tudatosság, vagy ilyen céltudatos döntés, hanem hogy mindenki, amit a szíve diktálta, azt választotta. Egy kicsit ránéztem erre a CMDB-re, a 64-es izére, kicsit így nosztalgiáztam, elkapott a vágy, és egy olyan sokkoló, mondom, megnéztem, hát az ember azért persze vallja be nyugodtan, nincs ebben szerintem semmi hiúság, vagy nagyképűség, megnéztem, hogy mi van róla, milyen archívumok, vagy mi van, és hát az érdekes, hogy találtam több olyat, amire nem emlékeztem egyáltalán, pedig még a D018 háttérnak a assembly kódjára is emlékszem, ami az volt, hogy én több crackben láttam, hogy én voltam az original supplier, amire én nem emlékeztem, hogy hogyan, mert nem tudtam, de végül is az volt a lényeg, igen, hogy például a crackereket azokat volt, aki ez volt, hogy supplied by, ki volt az, akitől jött. De ezt teljesen egybemosódott, például egy-két Pride cracket láttam, ahol az volt, hogy original supplied by Clairvaux, és nem tudom elképzelni, hogy miért nem mi törtük meg, vagy ez a része teljesen ködbeszett. Valószínűleg a mai idősebb fejjel úgy élném meg, hogy kb. Ez a szívességhalmazok csoportosítása ment akkor is, csak akkor őszintén és nem tudatosan, meg mondjuk szimpátia alapján. Őt szerettem, most nekiadom, vagy hogy hát nem is tudom, tehát nem is tudom, hogy erre, hogy ez hogy ment ez a része, mert a végén már csak annyira demók maradtak meg bennünk, ez a játéktörés, ez egy ilyen, nem is tudom, olyan volt, mint a versenytáncban kötelező formák, hogy ezt le kell táncolni, és akkor van a szabadon választott, hogy a szabadon választott volt, amit csináltunk, és akkor ez olyan magától, olyan nem is tudom, olyan része volt ez a krekkelés a dolgoknak, hogy hát ez úgy, nem is tudom, jött. Volt ebbe is kihívás talán, hogy ő ennyi plusszal csinálta, meg ő annyival, de erre a játék részre nem emlékszem, hogy honnan jöttek az origik például. De igen, origi, és végül is igazából talán csak annyi volt, hogy ez a krekkelés akkor még olyan gyerekcipőbe járt, ez a másolásvédelem, hogy igazából a krekkelés, ha talán túrok az emlékeimben, inkább azt jelentette, hogy hány pluszot raktál bele, hogy nem fogyott el az élet, nem fogyott el a pénz, ez az next level, vagy valami ilyesmi. Az már csak később jött be maga az, hogy másolhatóvá tetted a játékot, szerintem az annyira nem is volt. Bár lehet, hogy ebben majd megcáfolnak és tévedek. Az zárt világ volt, úgyhogy a zárt világ mai szóhasználatával élve csatornáit belül. Volt egy-két papírmagazin is, de nagyobb részt diszkmagok voltak, és akkor ott lehetett... te látod, ez is érdekes kérdés. Ott lehetett összefutni emberekkel, arra emlékszem, csak nem emlékszem, hogy ennek a diszkmagoknak mi volt ez a menüpontja, de arra emlékszem, hogy az egyik nagyon jó mai napig meglévő holland barátom, a Vector, az Eternal nevű csapatból,
az az érzés meg a mai napig megvan bennem, hogy ő azt írta, mert a végén már volt ilyen, hogy elite only, hogy ő csak elite only-val akar swappelni, de ez egy olyan ki volt rakva, mint egy hirdetési felület, ahol lehetett görgetni, és egy kicsit úgy akkor már mondjuk olyan megállapodott csapatként, ez úgy kicsit nem tetszett, hogy mi az, hogy elite only, és így írtam a srácnak, és aztán kiderült, hogy tök jó fej, és egy tök jók lettünk, de ami miatt ezt elmesélem, hogy az az érzés van meg bennem, hogy néztem a kontaktcímeket, és ott megjelent az elite only. És ez nem tetszett, ez az érzés megvan bennem a görgetés, mai szó használta a görgetés közben, ami azt jelenti, hogy szerintem volt ilyen, nem is tudom, kontakт, vagy valami ilyesmi, ahol szerintem ez is úgy nagyjából ismerettség alapján ment, hogy kirakták tehát, hogy igazából a közeg nyugaton is, ebben nem léptünk be később, talán pont 1-2-3-4 évvel, de nagyon hamar fölzárkózott, és ebbe ugyanott tartott a Magyarország is, mint nyugat. Zárt közeg volt, ismeretlen közeg volt nyugaton is, és ez a zárt közeg kontaktusba akart kerülni egymással, ezért, mint ahogy a zenében a fanzinok, itt a paper magazinok, ott mentek az infók, és nagyjából így. Vagy el lehetett kérni mástól is. Te figyelj, add már meg a J-nek a triádból a kontaktját, mert nem, bár ilyenek. Az FBI Crew későbbi Chromancenak az elején volt egy ilyen, Mr. Wax, aki egy mi is lenne ez a jó szó rá? Mi ez? Nem is az, hogy vegyes személyiség. Hogy mondják ezt? Ez a megosztó személyiségot vegyes megítélés alá került. A mai észre azt mondom, hogy egy kicsit ez a oldjuk meg okosba csávó volt, de azért ennél többet tett. Minden esetre az egyik az volt, hogy ott volt az elsők között. Tehát úgy, hogy az elsők között, aki szerintem 61-et szerzett, az első demo csapat, mind a sebességnek köszönhetően. Én is a Last Ninja 2-t FBI crack intróval kaptam meg, mint mindenki az országban, és ezt a státuszt a Wax nagyon szerette volna fenntartani, nagyon szerette volna azt elhitetni mindenkivel, hogy ezeket mondjuk pénzért kapja, és ezért pénzért is tudja továbbadni, és akkor, amikor az egyik akkori nagy csapat, a Crestnek a Crossbow, az egyik megaswappere, akkor nagyon sokat úgy ment, hogy közös voltak a nóterek, amiben írták a üzenetet egymásnak, mondjuk a levelezést, és egy ilyen egybeírt mindenkinek hello, pársor, neki hello pársor, csak egy nót volt, és ott volt mondjuk egy ilyen megaswappernek, amikor kiküldte mondjuk az új demót. Mindenkinek hello, köszi, egy sor személyes utalás, itt a demo. És akkor ebből 200. És akkor hát Magyar Posta, mint én a Wax nem kapta meg, és akkor egyszerűen átmentem hozzám még ugyanígy, még ilyen kis pesti, félig fizetek a játékokért, félig nem hangulatba, és mondtam, hogy látta az új Crest demót, hát hogy még nem, pedig ott van a nót, és ott van írt a Crossbow, és akkor látta, hogy ugyanott ír a Crossbow neki, mint ahol nekünk. És akkor Hoppit egy kicsit már így csodálkozott, és akkor ő próbálta fenntartani ezt az állapotot. Ezt éreztem én akkori korként mondjuk így elitizmusnak, amit, hogy ő a sebesség és a gyorsaság által biztosított lehetőségeket próbálta fenntartani, magának nem sikerült sokáig. De én akkor nem éreztem ilyen elitizmus, de nagyon fiatal voltam, és azt hiszem, hogy bátran mondhatom, hogy végül is sikeres volt, mert az önmagunk által kijelölt célokat meg tudtuk valósítani, tehát ilyen szempontból sikeres csapatban voltam, úgyhogy lehet, hogy ezért ezt máshogy is látom, és erről másnak más a véleménye, de én nem éreztem ezt a vadelitizmust. Maximum voltak a Game Crazy-k, meg a magunk fajta. De úgy magunk fajtán belül nem éreztem ezt az elitizmust igazából. Mert annyira kevesen voltunk, meg annyira nem szólt erről a világ, hogy örültünk, hogy a magunk fajtára találunk. És a hétköznapok azok szerintem hétköznapiak voltak. Hát a kommunikáció akkor még nagyon nem volt, akkor például telefonja se volt mindenkinek. Én emlékszem, hogy kaptunk telefont, és akkor az ugye nagyobb szám volt. A mai napig megmaradt táviratot
táviratot küldtünk, fejből tudtam mindenkinek a címét, és akkor mondjuk nálunk mutaromékebben olyan fiatalok voltak, jó fejek, támogattak, úgyhogy ez volt a szöveg, hogy szombaton parti nálunk, Clairvaux. És ma annyit küldtem, hogy táviratot, hogy volt olyan, hogy az vette föl, hogy szombaton, igen, tudom, szombaton parti nálunk, Clairvaux, mondta a táviratos, és már 2 címet ő is tudott fejből, tényleg annyit. Tehát ez a táviratokkal ment, és akkor az ugye kiment, mit tudom én, 12 óra alatt, és akkor így, ez volt az egyik, ami, meg hát volt egy-kettő, ami, volt egy-két tag, akinek volt telefonja, és akkor úgy telefonon beszéltünk, de úgy az egész akkori élet, mivel úgy volt, ezért nagyobb amplitudójú hullámokra volt beállítva az élet. Az emberek úgy végezték egy kicsit a dolgukat, hogy mindent, tehát hogy így a telefonálásokat, azokat este intézték, ilyen dolgokat, azokat, tehát hogy vártak a dolgok magukra a tempó miatt 2-3 napot, és akkor ezek megbeszélése, meg a számítógépes ügyek, azok általában mondjuk úgy a hétvégé volt, kollektíve. Persze mindenki a hétköznap csinálta maga kis dolgát, írta, scroll szöveget, csinálta a logót, de ez inkább hétvégén mentek, és a fő íze az tényleg a táviratot küldtem, és akkor úgy tudta mindenki. Összedugtuk a számítógépet, és akkor a kóder leült, magyarázott, hogy hol a zene, hol a scroll szöveg, összerakta, néztük, és akkor, hát ugye már azért a 64 az 1 MHz-ével is gyorsabb volt, mint a tévé. Ugye a mai szóhasználattal mondva, én nem azt mondanám, hogy programozás, hanem inkább azt mondom, hogy kódolás volt, tehát akkor voltak olyanok, hogy figyelj, Szlinor, megnéztem a demót, és a jobb felső sarokban még mindig ott van 2 pixel. És akkor megpróbáltuk kiidőzíteni, és akkor nem volt jó, akkor rárakunk egy fekete sprite-ot, azt le van takarva, kész. És akkor ilyenek elteltek. A szülők tudták, és hogy mivel foglalkozunk, és azért volt egy olyan érdekes aspektus ennek a dolognak, hogy ez nagyon tetszett a szülőknek, mert hogy ha nem is fogalmazódott meg bennük, de úgy kb. Szerintem érezték, hogy valószínűleg ez lesz a jövő, mármint olyan szinten, hogy mi se gondoltuk, hogy eljutunk a érintőképernyős mobiltelefonokig, de hogy egyértelmű volt, hogy valami olyan dologgal foglalkozunk, ami a jövő része lesz, akármilyen szinten is, és azért ez egy ilyen hát ész kellett hozzá mindenképp, és ezért ez így minden szülőnek tetszett. Én azt vettem észre olyan szinten, hogy olyan társadalmi átjárások voltak emiatt, hogy például én konkrétan láttam az első magyarországi olyan veseműtétet, amit ilyen 3 vágással végeztek, annak a videófelvételét, mert annak az orvosnak a gyerekénél voltunk, annak a főorvosnak a Rózsadombon, aki az életében az első magyarországi műtétet csinálta, mert ő is kapott, és akkor mi is mentünk a kispesti lakótelepi, meg a Gellért-hegyi, meg a másik Rózsadombi, nem olyan társadalmi közegeket hozott össze, és hagyták is a szülők, ami nem tudom, hogy biztos vannak ilyen átjárók a mai világban is, de akkor, mivel ez minden fölött át, vagy nem is tudom, mindenen át, mi is legjobb szóra átütött, mert ez egy akkora új dolog volt, hogy teljesen mindegy volt, hogy egy őrsvezértéri sokatívó szülőknek a gyereke, vagy már messziről kinézetről, vagy egy egyszerű jóra való munkásnak, vagy valami értelmiségi tanár szülők gyerekei vagy, támogatták a szülők, teljesen mindegy volt. Most így jönnek, hogy beszélek róla, jönnek be emlékek, hogy nála voltunk. Volt is egyszer ebből probléma, hogy szóltak a szülők, hogy jó, értem gyerekek, találkozatok, csak egy kicsit a szóhasználatot, egy kicsit ezt a trágár szóhasználatot, ezt kicsit szóljál már a fiúknak, hogy vegyék vissza. Megvolt ennek persze természetesen a saját nyelvezete, mivel akkor még nem is léteztek ezek a szakkifejezések magyarul sem, még angolul is csak így formálódtak, ezért abszolút magyarosítva használtuk őket, persze, hogy ne, sőt a demorutinoknak a neveit is, még mai napig megvan kiraknak a D016-ra, hogyha nem maradsz nyugton, az ilyen izé. De az hétköznapi, igen, jöttek új stuffok,
cool ez a törés, vagy ezek akkor jöttek be, ott jelentek meg a smiley-k is igazából, mármint a 90 fokkal elfordított kettős pont zárójel smiley-k először. Úgyhogy természetesen megvolt ennek a maga argója, de inkább csak azért, mert még nem volt erre, tehát nem volt olyan kifejezés, hogy alapértelmezett beállítások. csak az volt, hogy ragd vissza defaultba. Úgyhogy ezért elég erős nyelvezete volt, de szerintem amiatt a környezet nem emiatt nem értette ezt, hanem az egészet nem értette egyáltalán, hogy mondjam, ami most már talán nem is tudom, olyan egyértelműnek tűnik maga az, hogy egy adat az lehet mondjuk programállomány, vagy adatállomány, és betöltesz egy adatot, ami elindít egy programot, amivel betöltesz később adatot, amit használsz. Maga ez, ami most már egy triviális dolognak tűnik, így elmondva, már maga ez egy szintet kellett lépni, erre belép, hogy ezt az ember fölfogja, úgyhogy a nyelvezetét nem azért nem értették, mert szaknyelvezete volt, hanem hogyha valami csoda folytán mondjuk magyarul használtuk volna, se értették volna a 80-as években, hogy mi az, hogy nem is tudom. Visszatérve megint erre alapértelmezett beállítások, tehát hogy nem most ez az, ami beugrik így magyarul, de ez volt a fő oka igazából, hogy olyan korai időszak volt, hogy nem volt ennek még nyelvezete talán hivatalos. Szerveztünk copypartikat is Szegeden, főleg a TKC-val, többet is, és pont. Szóval, hogy persze szerveztünk ilyen partikat is, mert végül is ez is a része volt, de ott az igazság, megmondom össze, hogy inkább a TKC vitte az ügyet, mondjuk mi csak beleálltunk és a nevet adtuk hozzá. Hát meg plusz ugye a helyi lebonyolítást, lelkesedés az magától értetődő volt, de megszerezni a kultúrházat, ami a fő lényeg az egésznek, azt a helyiek intézték igazából. De emlékszem, bementünk a mai napig megvan az első modern irodaház ott a Erzsébet tér mellett, a City, nem is tudom milyen neve, már ki se tűnik, bementünk, és akkor ott volt a Texas Instruments nevű cég, és mondtuk, hogy jó napot kívánok, mi számítástechnikaival foglalkozó fiatalok vagyunk, és egy ilyen nemzetközi találkozót szervezünk, és azt szeretnénk kérdezni, hogy adnak-e, ahol lesznek versenyek, és adnak-e hozzá díjazást, és leírtuk egy A4-es papír, és minden további nélkül a Texas Instruments meg a 3M adott lemezeket. Kaptunk egy Windows 3.1-et is. Azt nagyon nagy nevetést váltott ki. Számológépet, tehát ilyeneket, tehát annyira más, ehhez a számítástechnikához naívan állt hozzá a világ, hogy tényleg elég volt ennyi, hogy bementünk, és mondtuk, hogy csókolom, mi ezt csináljuk, itt lesz, el lehet jönni megnézni, ezt leírtuk egy papírra, és már adtak számológépet, meg mindent, mert annyira örültek, hogy hú. Szóval, hogy ennyire más, ez egy kicsit meg más volt. Úgyhogy végül is igen, szerveztünk, de egy-kettőt nem, ez volt talán a fő vonulat. Szerintem a Copy Party-nak is ugyanaz volt a lényeg olyan szempontból, mint a csapat partiknak, vagy a csapatmeetingeknek, az élet akkori ritmusa szerint csak egy nagyobb hullámba mindenki összejött, akivel nem találkozták 2-3 hónapja, és akkor ugyanaz ment. Képzeld, ez történt, ment a kóterkázás, a szakkóterkázás. Esetleg valami figyelj, egy logót rajzolsz nekünk, persze, ugyanaz, mint most a mai világban, ahol a koktélpartikon lebeszélik a dolgokat, mégis ugyanez ment ott is, csak a mi világunkon belül. Igazából tulajdonképpen minden ugyanannak volt a kivetülése, csak mindenhez a saját közegünket, meg terünket meg kellett teremteni, de tényleg most beszélve róla ugyanolyan, mint egy ilyen kiöltözőhös infortcserés koktélparti, amit ugyanúgy, mint 2 havonta vagy alkalmanként tartanak, ennek is megvolt az alkalom, és akkor ugyanaz. Tulajdonképpen a fő miértje talán az én megfejtésemben lehet, hogy a mai világ tempója és eszközé mellett már igazából el is veszett. Ami miatt mi összejöttünk, az volt, hogy akkor, hogy
lássuk egymást, meg beszéljünk, infót cseréljünk, és aztán pedig egy egészséges megmérettetés a kompók, a grafikai, amit már nagyon rég voltam partin, úgyhogy kövezzetek meg, hogyha tévedek, de ma már szerintem kb. Mondjuk úgy látom, úgy tudom elképzelni, hogy ez lett a fő lényege, hiszen ahhoz, hogy lássuk egymást, infót cseréljünk, ahhoz már nem kell találkozni a fizikai térben. Annak idején még bőven kellett. Szerintem a csapat profilja, amit a 16 éves önmagam kiröhögne azért a két szó összetételére már csapat profilja. Egy csapatnak nem, szerintem nem volt profilja. A Graffiti, aki alapvetőleg egy demo csapat volt, nak is voltak crackjei. Voltak ugyanúgy utility-jei is, ezért mondom, hogy a krekkelés, meg ezek olyan egybefüggő, velejáró, magától értetődő dolgok voltak, hogyha más nem, csak azért volt 2-3 krekje mondjuk a Graffitinek, mert a kóder kíváncsi volt, hogy tud-e ilyet. Tehát az is egy kihívás, egy tudásfejlesztés, egy önismeret, öngyakorlásra volt jó. Nem voltak, de nem voltak tudatosan választott profilok szerintem, de az viszont nagyobb részt igaz, hogy az FBI meg a Chromance nagyobb részt törésekbe volt jó, és azt csinálta, a Graffiti mondjuk demókba, a Pride-nak se jött ki annyi törése, mint demója, nekünk meg, ahogy nézem, így a Celux munkássága maradt meg a leginkább, hogy rengeteg utility-t csinált. Tehát szerintem mi nagyon úgy maradtunk meg az utókorba, hogy a utility gyártó csapat a Faces. Azt hiszem, most így úgy láttam, hogy néztem ezeket a dolgokat. Úgyhogy nem volt szerintem választott profil. Ösztönösen a csapat összetételétől függően most, hogy kérdezed, adódott, hogy melyik csapat mondjuk mibe volt jobb, de így nem tudok olyanról, hogy mondjuk ez a csapat azt mondta volna, hogy mi ilyet nem csinálunk, vagy az a csapat nem csinál tudatosan olyat. Nem ilyen volt az egész közeg. Mindenképp akartál törni, ki akartad próbálni, milyen, hogyne, persze, vagy hogyha nagyobb részt olyan csapat, akkor mindenképp akartatok demót is csinálni, nem csak másét átalakítani, önmagad megvalósítani. Úgyhogy nem voltak szerintem a profilok tudatosak. Az utility-k a demo színben szerintem azok igazából azt hiszem, hát az utility-ket, hogy azon gondolkozok, hogy lehetne ezeket appnak hívni talán, a mai szóhasználattal élve, hogy inkább ezek a productivity appok voltak. Volt olyan utility, ami kimondottan a demo szín, azért is hívtuk utility-nek, mert volt egy-két olyan szoftver, amit mindenki használt, például a másoló program, vagy hát lehet, hogy más nem is használt az átlag. Azon gondolkozok, hogy egy átlagos Commodore 64-es az lehet, hogy nem is másolt, hanem az megkapta a lemezeket és úgy hagyta, de már akkor is voltak kisebb játékok, és mondjuk egy lemez oldalra ráfért 2-3 egyfájlos játék, amihez mondjuk lehet, hogy valaki már így használt ilyen mondjuk így másoló programot, de mondjuk azt, hogy a másoló program volt az, amit úgy kell elképzelni mondjuk kb. Mint egy, nem is tudom, mint egy Total Commandert, vagy egy Norton Commandert, úgy is nézett ki. Szerintem a Norton Commander annak tett 2 sáv, és akkor ott lehetett látni. Csak nem a memóriát, hanem a lemezt. De hogy a másoló programokon kívül a legtöbb utility szerintem inkább a demo csapatot szolgálta ki. Karakterkészletkészítő, logórajzoló, képrajzoló, zeneszerkesztő, tehát ezek mind ilyen szakirányú programok voltak, amit hát ugye a használatát tekintve mindenki tudta használni, a zeneszerkesztőt, vagy a grafikai szerkesztőt, vagy a logóeditort, vagy a charset makert, attól függ, hogy mind. És akkor ezért volt erre szükség, és akkor mikor melyik volt jobb, vagy kinek melyik állt kézre. Ezért létezett az, hogy nem volt olyan mondjuk, mint most a Photoshop uralom, hanem hogy volt a Amica Paint, meg volt a Silinornak a grafikai editora, meg volt a logo, Harry of Centauri féle logóeditor, ami valamilyen nagyon sokáig tartotta magát, mindenki azt használta. Volt demónk, talán
a külföldi demo szín és a magyar demo szín között nem is tudom, hogy ö, most keresem az emlékeimbe kutatva, és a mai eszemet hozzátéve, talán azt mondanám, hogy az utazás lehetősége volt az egyetlen ami a különbség. Tehát, hogy ahogy összejöttek a partin az emberek, és ahogy mondtam ezt az analógiát, hogy a cocktailpartin, aki ott van, rajzolsz nekem egy logót, csinálsz egy scroll textet, megkódoljuk együtt. Ezek mindig könnyebben mennek személyesen. Hát és mivel a magyarok nem nagyon tudtak ott lenni, ezért egy kicsit úgy voltunk ott, hogy nem voltunk ott. Mondom ezt most. Nyert úgy demónk, hogy nem is voltunk ott, csak indítottuk, oda lett, mert hogy voltak demók, amiket úgy lettek időzítve, mondjuk, hogy kimondottan a partin lett kiadva, direkt a partira. És volt 2 Faces demo is, amit beküldtünk és nyert, sőt az egyiken, a Vellóbakin is volt a Henry az egyiken, de igazából talán ez volt a különbség. Nem volt amikor oda került a dolog, hogy betöltöd a demót, és a tévéképernyő előtt ülsz, és nézed a produktumot, akkor nem volt különbség a magyar meg a külföldi demók között. A mögöttes dolgokban már igen, de ennek is az eszenciája az utazás volt. Volt a Magyar Méhész nevű diszkmagunk, de szerintem az már az én emlékemben az már a kifelé vezető út volt, vagyis amikor már kezdtünk a világ más dolgaira is odafigyelni, meg érdeklődni, és akkor ezeket így próbáltuk beinterpretálni a Magyar Méhészbe. Legyenek a saját magunk által költött hülye versek, vagy zenékről írt dolgok, már mint a való világ akkori zenei megjelenéseiről írt dolgok. Tehát akkor azt már, mint magát a demószínt is, én legalábbis önmegvalósításként megélő, önmegvalósítás eszközeként megélő dolgot használtuk, és én úgy érzem, hogy a Magyar Méhész már, mint diszkmaga, az már egy olyan dolog volt, amikor kezdtünk kikacsintani a való világ felé, és ezeket így behozogatni, beszemezgetni. Legalábbis én úgy élem meg. Voltak talán olyan része is, ami rendes diszkmagban, hogy listák, interjúk, hírek, de a fő célvonal belülről ebbe az volt, hogy behozni már a geekeknek. A geekeknek akkor már kezdtük ezt látni, hogy geekek vagyunk. És akkor ez még új volt, és talán nem is tudom azt, nem is azt mondom, hogy nem akartunk azok lenni, már ez így hülyeség, hanem hogy így, de hát mert volt egy ilyen dumár, nem is tudom, hogy volt, hogy a szín az a végén már, a szín az örökre elveszett emberek gyűjtőhelye, hogy valami ilyen dumát toltunk, amikor már kezdett egyértelmű lenni, hogy kezdtünk idősödni, tehát így kezdett ki, hogy mondjuk vannak lányok is a világon, meg vannak más érzések is a világon, és akkor ezeket próbáltuk behozni így a Magyar Méhészbe. Hát fölül volt egy logó, oldalt voltak a menüpontok, és akkor valakinél jobb oldalt, valakinél bal oldalt voltak a menüpontok, vagy valakinél fölül, mint egy honlapot. Ez a legjobb, mint egy honlapot a 2000-es évek közepén. Nem ez a mai rich, mozog a háttér, HTML5-ös cucc, hanem még az a kicsit dizájnos, amikor kezdett bejönni a Flash. Nem az, amikor meg már elszálltunk, és akkor ha csak egy címet akartál, akkor kinyílt a sárkány, a szívét kitépve adta oda a címet. Tehát nem ennyire túlanimált dolog, miatt a Flash elszállt volna, mondjuk 2000-es évek közepén akkor hangulatú homepage-ekként. Menüpontok, és akkor megnyomtál egy menüpontot, ott kijött a tartalmi rész. Amennyire emlékszem, a menüpontok pedig olyanokból álltak, hogy hírek, interjúk, akkor a listák, és akkor innen jöttek még a személyes hülyeségek. És akkor volt ez a 3-4 fő menüpont, és akkor innentől jött, amit tulajdonképpen mondjuk a magazin, vagy a diszkmag sajátos lett, hogy még volt egy-két sajátos menüpont. Ez is úgy ment, mint maguk a demók. Talán
a szerkesztő talán annyi volt, de nem annyi lehet, talán annyi volt a szerkesztő, aki épp az adott diszmagot kódolta. De arra már emlékszem, hogy a Hector egy olyat csinált a Magyar Méhész 4-hez, ami mondjuk a mai világban azt hiszem úgy mondanák, hogy szerver oldali admin felület. Betöltöttük a cuccot, megírtuk a szöveget, kimentettük, és egybe lehetett rakni magunk által is magát a diszmagot, ami azért nagyon fontos, mert ezek a régi 64-es dolgok azért nem így működtek, tehát alapvetően a legfontosabb dolog, hogy nem volt multitasking, tehát betöltöttem a logo editor programot, betöltöttem a logót, megcsináltam, lementettem, kikapcsoltam a számítógépet, betöltöttem mondjuk a karakterkészlet, ami a logót karakterkészletté konvertálja, tehát a karakterkészlet konvertáló programot, betöltöttem a karakterkészlet konvertáló programba a logót, átkonvertáltam karakterkészletbe, kikapcsoltam a gépet, bekapcsoltam a turbo assemblert mondjuk, ami behívtam, vagy megírtam, vagy már a lementett kódba berakta a karakterkészletet. Tehát nem volt multitasking, minden egyes feladatra úgy mint hogyha most mondjuk a Wordbe betöltenéd a Wordöt, kikapcsolnád a számítógépet, utána megírtad a docot, utána betöltenéd a Gmailt hozzá, tehát hogy így külön-külön volt minden. Aki csinálta a kódot, talán az volt a szerkesztő, de nálunk konkrétan a Magyar Méhésznél már a Hector úgy megcsinálta, hogy mindenki csak beleírta a cikket. Már igen, itt vesztem el, hogy azért ezek eléggé, tehát nem ilyen felhasználóbarát volt még a környezet, de akkor ez volt a magától értetődő. Tehát a megírt szövegeket még valakinek egybe kellett pakolni. Hát ez tényleg olyan, azt hiszem úgy, az a legjobb rá, mint egy honlap. És akkor csinált egy ilyen felületet, hogy betöltöttük a Magyar Méhész editort, hozzá a texteket, a logókat, és akkor az egészet egybe rakta. Diszkmagokon küldözgettük postán egymásnak a lemezeket. Hihetetlen már amikor az új helyre költöztünk, ott már azt mondták, hogy mármint a saját életemben, saját önkronológiai szempontból, ott mondták, hogy rendeljek egy postafiókot, mert ez így kicsi a postaláda. A régi, ahol mikor Kispesten laktunk, ott a postáson már jóba voltam, mert adtam neki a programokat. Volt olyan, hogy még kibontottam a sendinget, és tudtam, hogy ez a kettő játék annyira nem érdekelt, hogy ott kibontottam, ott adtam neki a izét. De akkor még az átlag emberek ez annyira nagy szám volt, hogy magáért a lemezért hálálkodott. Nem, hogy még a játék is rajta volt nekünk, ez meg már akkor, mi meg már egy kicsit fogyóeszköz volt. Jó, vidd innen, csak foglalja helyet a tézébe. És akkor, tehát, hogy így egy kicsit ilyen volt a közeg, hogy a postástól lehetett, például a postásomtól hallottam ilyen trükköket is annak idején, hogy 1 forintos bélyeget kell rárakni, és úgy kell bedobni a postaládába, mert akkor azt fogják hinni, hogy erre rendesen volt valami rárakva, csak leesett. Mert hát még ennyire más naív volt a világ, és meg azt az 1 forintos, ez volt a duma a szepperek között, stamps back, még azt az 1 forintos bélyeget is, sőt volt úgy, hogy bekentük viasszal a bélyeget, hogyha lepecsételik, utána hogy le lehessen róla mosni. Mert hát ugye azért ez pénzbe kell, és akkor mondjuk naponta 10 levelet föladni, hát azt azért nem nagyon bírta volna az ember, úgyhogy ez volt a duma, hogy stamps back, meg amit a postástól hallottunk trükköket cserébe a játékokért. Úgyhogy így terjedtek ezek a magazinok is, hogy a diszkeken, amikor kész volt, megvolt, mint egy e-mail, talán ezt mondanám, a fizikai e-mail lista. Akkor megírtad a hírlevelet, és kiküldted a kör-e-mailt, megvolt a új Magyar Méhész, és miután átmásoltad a floppira, beraktad a borítékba, és küldted ki. És akkor valaki tovább küldték, tehát az emberek küldték, én is kaptam diszkmagot, nem a szerzőtől. Talán ez volt a közegnek, talán most, hogy beszélünk róla, a terjesztés, mivel nem tudta a másik, hogy neked megvan-e, ezért küldték a cuccokat, és mivel nem volt meghatározott fóruma és csatornája és módszer a terjesztésnek, ezért más cuccát is küldték. Tehát egymás cuccait is küldtük. Tehát rengeteg, az már megvan, haver, ezt már jövő héten megkaptam, azt elküldte. Tehát, hogy adott esetben a rivális is elküldted, csak azért, hogy te is hasznos stuffot tudjál adni, és akkor te is hasznos stuffot tudjál vissza. Ez a klasszik cserekereskedelem. Így ment ez. Bár azt mondtam az előbb, hogy én az elitizmust annyira nem éltem meg, de most már inkább kezdem úgy képíteni, hogy ahogy egyre többet beszélünk róla, hogy
igen, a milliómos gyerekeként a jaktról, ilyen anekdotával nem nagyon éled meg a világ nehézségeit. Egy közkedvelt csapat szweppereként valószínűleg nem találkoztam az elitizmus semmilyen fajtával, ezért maradt meg bennem így, hogy nincs, de a Faces kimondottam mindig, és én meg aztán kimondottam végig, mindig ilyen voltam. Kopnak egyszer hallottam is egy ilyen dumáját, hogy ja, a Clervaux szétszpemelte a magyar színt. Ami az volt vicces, mert akkor még ez a kifejezés nem létezett. De én kimondottan szobáltam direkt, tudatosan mindenkivel, még a legkisebb kezdő demón van, vagy nem is tudom, van egy logóm, meg egy nevem, meg egy krekkem csapattal is direkt szóba álltam. És amikor beköltöztünk a 8-ba, ott mondták, hogy bérjek postafiókot, de akkor már kezdett is a dolog annyira így kihaló félbevenni az én részemről, hogy akkor ott már inkább csökkentek a borítékok számai, de talán azt tudnám mondani a mai kor emberének a legjobb példájával élve, mint ahogy e-mailt küldesz. Valamikor küldesz egy nap 5-öt, valamikor 2 napig egyet se. Tényleg attól függ, és akkor így mentek a csomagok is. Hogyha jött valami különleges demo valakitől, amit tudtam, hogy most hamar kaptam meg, akkor azt 1-2-3 fontos arcnak elküldtem, aki mármint, hogy nekem fontos arcnak elküldtem. De viszont, hogyha jött megjött az új demo, akkor teljesen mindegy volt, hogy 2 napja küldtem ennek egy borítékot, mint hogy kiment a körímél, akkor azt mindenkinek kiküldtük. Tehát attól függ, hogy a kis tevékenységi köreink éppen hol tartottak. Lehet, hogy már megcsalnak az emlékeim, és naív lilaködbe vesznek, de mivel még mindig az volt a legesszenciálisabb része, bár onnan közelítsük meg ezt a dolgot, hogy kevesen voltunk, egymás között voltunk, ezért és kevés is volt az eszközünk a kommunikációra, ezért igazából mindenki küldte mind az új cuccot mindenkinek, hogy nem is tudom, hogy terjed, mert ez olyan magától értetődő volt, nem, hát mert tudtuk, hogy így él a dolog, tehát, hogy nem is tudom, enni kell, hogy az ember éljen most, valamikor jobbat teszel, tehát olyan magától értetődő része volt az életnek, hogy mindenki csinálta, küldte, kapta. Volt olyan ember, aki nem volt swapper, akit annyira mondjuk nem érdekelt a sebesség, tehát hogy őt nem érdekelte mondjuk, hogy a Warriors of Wasteland demo megkapja kóderként frissébe, vagy majd 1 hónap múlva, amikor már mindenkinek megvan, mondjuk így, mert nem számított, mert mondjuk ez másfajta egy kódert például most, ez igazából ez csak erre konkrét példám nincs. Hát lehet, hogy a Slinortól volt ilyen, de például a Slinor, a Slinor nem nagyon izgult arra, hogy ő hamar lásson egy demót. Ilyen szempontból azért már ott, tehát hogy ilyen szempontból nem számított annyira sebesség, vagy ilyen szempontból ma se számít annyira sebesség, úgy értve, hogy az ilyen, nem is tudom, a saját dimenziódban mindegy, mikor jutnak el hozzád az örökérvényű dolgok, akkor földolgozod, és akkor tovább lépsz. És így voltak ezzel ők is szerintem, hogy most mindegy, hogy az a Warriors of, vagy az új Crash demo All Border Megadicpes 65 000 sprite-os rutinját frissibe fejti meg, vagy 2 hét múlva, mert azért egy demo mondjuk már akkor is egy évben 2 jelent meg, vagy 3 mondjuk. Tehát egy kódereknek akkor is volt egy ilyen hulláma, tehát neki ilyen szempontból mindegy volt a frissesség. A játék föltöréssel kapcsolatban szerintem azért nem fogalmazott meg az emberekben ez, hogy ez illegális lenne, mert nem is képviselték magukat a játékcégek, tehát megvenni se tudtad volna hol igazából a játékokat, mert nem se a játékstúdiók, senki nem képviselte még itt magát. Ebbe az aspektusából lehet, hogy le voltunk maradva, de az is csak pár évig szerintem. És akkor, ahogy mondtad, hogy bejött 9, ezt nem is tudtam például, mikor jött be a szabályozás egyáltalán az országba ezzel kapcsolatban, meg 93-ban mi már igencsak kifele lógtunk a dolgokból. De arra emlékszem például, hogy az első ember, aki ezzel nagyot bukott, volt egy csávó, akinek a vattal még csináltunk egy repesztésgátló. Az volt a belső neve a cuccnak.
egy, egy, egy olyan programot, amivel az ő illegális megtört cuccait nem tudták vásárolni, vagy nem tudták másolni a hétköznapi játékosok, és ezért vissza kellett hozzájönni és megvenni a másik példányt például. A mai napig emlékszem, hogy a floppy 40 track volt, de igazából csak a 39-ig használta, és az Ocean Drive valamiért tudta írni, olvasni a 40. tracket is, ahova beraktunk egy beatet, és hogyha az ott volt, akkor tovább engedte, ha nem, akkor pedig leformázta a lemezt úgy, hogy a felhasználó csak annyit látott, hogy egy pillanat, és akkor ez volt a repesztésgátló nevű program, amit a Vattal írtunk neki, és őről tudom, hogy ő lebukott, de hát neki megastandja volt, tehát hogy játéktípusok szerint álló sorokban álltak nála a játékok, és ő kimondottan ebből élt, tehát ő volt az első olyan, aki úgymond így lebukott, de azért nem éltük meg, ameddig én benne voltam. Szerintem ezek a morális kérdések pont úgy, ahogy mondtad, és 93-ban jelent meg, amikor mi már igazából kimentünk belőle, akkor jelentek meg ezek. Akkor még nem volt, mert igazából az egész érában a pénznek semmi, csak a siker volt az egyetlen motiváció. Nem volt benne pénz, mert akkor még ugye a világnak nem képezte olyan részét, mint ahogy, most nem ide hogy Bill Gatesnek is azt mondták, hogy de hát minek kell egy átlagembernek ilyen, majd elhitetjük vele. Akkor ez itt még nem tartott itt, tehát akkor még az átlagember csak jó, de hát oké, játszol vele, de hát minek. És mivel nem voltak stúdiók, ezért nem voltak ebben ilyen morális kérdések, hogy én bárkit is, vagy mi, bárkit is megrövidítenénk, mert még nem tartott itt a világ, meg Magyarország nem voltak boltok, úgyhogy ezért nem. Azért működtették ezt a fiatal tinik, mert nekik volt idejük erre az értelmetlen hülyeségre. Mert a mai világ szemével nézve, ez akkor egy felnőtt, tehát egy akkori 20 éves, az már kezdett családot, és most nem a demográfiai elcsúszásra gondolok, tehát az, hogy akkor az már kezdett családot alapítani, ez egy értelmetlen, céltalan hülyeség volt. Én attól még szeretem, és tudom, hogy mit jelentett, és mit köszönhetek neki, de az akkori világ, tehát hogy az akkori világ beállítottságával ebből akkor legalábbis 93-4-től már lehetett sejteni azt, hogy aki egy szektora a programozó része, a programozó részéből azokból lehetnek jók, vagy ismerek olyat, aki tényleg, aki grafikus lett belőle, vagy zenész lett belőle, de ez nem a Commodore 64-ből, hanem az annak továbbfejlesztett dolgából, és a saját személyes invitatásából. De akkor az úgy egyben kompakt, egy céltalan, értelmetlen hülyeség volt, egy önmegvalósítás. Ugyanaz volt, mint egy graffitit fújni a falra, csak ez számítógéppel. És ezért foglalkoztak, mert a 16 éveseknek volt erre ideje. Én ezt úgy gondolom. De ez például nem feltétlenül igaz, mert most, hogy nézem, például a Cosmos Design, vagy a Geriatriádból már akkor is, ő meg azt hiszem, akkor pont az a korosztály volt, aki túl volt már a gyereken. Tehát, hogy a gyerek már önálló volt, tehát, hogy ez a 28-as korosztály. Például a kresztesek azok szerintem már most, azt hiszem, egy kis túlzással, már majd, hogy nem nagypapák. Tehát nyugaton volt az értelmiségi réteg, aki pont a saját életének egy olyan szakaszába járt, hogy mondjuk a gyerek után már volt erre ideje. Tehát volt a külföldi demoszínek egy-két ilyen, ami mi rá is csodálkoztunk, hogy ez ennyi éves, de itt is csak azért, mert akkor mondjuk megengedhette. Ez a legjobb, az működtett, akinek volt erre ideje hobbiként használni. Mert akkor ez egy hobbi volt. És akkor nincs ez a csúnya értelmetlen hülyeség éle, egy szintiszta, olyan hobbi volt, mint a garambröptetés. Tehát akinek volt rá ideje, akkor azt csinálta. Szerintem ez egy olyan természetes része volt a dolognak, mint nem is tudom, egy hülye hasonlat, mint az autók. Tehát, hogy a Magyarországon 1936-ban vezették be például a jogosítványt. Addig az vezetett autót, aki megvette. Ők hozzájárultak azzal, hogy ez kifejlődjön, hogy megvették az autókat, és aztán már annyi lett, ami átütötte azt a küszöbértéket, hogy már mit tudom én, ezt szabályozni kellett, és kellett hozzá jogosítvány. Lehet, hogy mi is átütöttük azt a küszöbértéket, hogy
másoltuk, csináltuk a dolgokat, de hogy ezért hoztam ezt az autós hasonlatot, mint hogy az autósnak se volt ez tudatában, ő csak megvette, mert tetszett neki, mi csak használtuk, terjesztettük, mert tetszett nekünk, de és ezért is nyúltam az autós használathoz, ez annyira a világnak annyira korai volt, hogy szerintem ez ilyen magától értetődő része volt. Nem, hogy csak hozzájárultunk, és nem, hogy csak Magyarországon, hanem hát ez a közeg volt, aki a mai vizuális kultúrát lefektette. Megcsinálta azt, amit mi úgy hívtunk, hogy FLD tech rutin, azt most úgy hívják, hogy csillámoztatás, meg logó, meg vagy amit mi úgy hívtuk, hogy azt úgy hívják most a Photoshopban, hogy drop shadow, amit mi meg úgy hívtunk, hogy megcsináltad rá az árnyékolást, pixelről pixelre így rajzolva, de attól függetlenül az, hogy mondjuk ott a betűnek vessünk árnyékot, ami persze a kalligráfiában már biztos meg volt előbb, de ezt az egész mai kultúrának a vizuális alapjait azt nem mi fektettük le, hanem mi teremtettük meg, de ez azért nem jó szó rá, mert mi ennek annak ide nem voltunk tudatában, hogy mi most itt teremtünk valamit, és így értettem a kocsisokat is, hogy ők csak vásárolták a kocsikat, mi csak csináltunk a dolgokat. Úgyhogy nem mindenképp hozzájárult, ennek köszönheti, de nem azért köszönheti ennek, mert ez egy tudatos szerveződés volt, hanem ez az élet így, itt lért be a számítástechnika az emberek világába, itt jutott át azt a küszöbértéket, amikor már annyira bevonult a mindennapokba, tehát, hogy mondjam, ha nem, ez egy kicsit hangzik, ha nem mi vagyunk, csináltam volna más, de hogy azért nem nekünk jár az érdem, mert csak mi voltunk azok, akik épp akkor ott voltunk. Tehát ez a világnak jár az érdem, mi csak örülhetünk, hogy ott voltunk, és a tanúi voltunk. Vállalhatjuk attól büszke, hogy mi alakítottuk és mi teremtettük, de attól függetlenül, ha nem születünk, akkor más csinálta, és más alakította volna. Tehát ez a világ sodrásából adódott szerintem. Nem az ember lennék, hogyha nem 64, ez nem lett volna Commodore 64-em. Olyan szinten nem, hogy a minap olvastam egy cikket, hogy az európai középszintű vezetők általában szeretik már két nyelvre oktatni a gyerekeiket, egy idegen nyelvre, meg egy programozási nyelvre. És a programozási nyelvre azért nem baj, hogyha nem lesz a gyerek programozó, egyszerűen a mai világban egy olyan analitikus megközelítést ad, meg egy olyan gondolkodási keretet, amilyen a mai világ. És hogy ennek az úttörői része lettem. Tehát ezért tudom, hogy a mai napig van olyan osztálytársam, aki néz rám keresztben rakott szemekkel arra, amikor arról magyarázom, hogy hát én is Gmailt használok, csak integráltam bele a saját doménes e-mailemet, és akkor nézem, hogy miről beszélek. Nem érzem úgy, hogy ehhez 64-es múlt kellett, hogy ezt meg tudjam csinálni, mert 2000-ben született fiatalok is ezt megcsinálják. Pont ezért mondom, hogy viszont olyan idősen, hát talán az első a geek generáció első tagjai voltunk, úgyhogy mindenképp nagyon sokat köszönhetek neki, nem lennék az ember, hogyha nem lett volna, és szerintem nem is boldogulnék ilyen könnyen a mai világba, hogyha ez nem lett volna meg, mind szociológiailag, mind antropológiai, mind személyiségileg. Tehát, hogy láthattam olyan családokat, amit azóta se, mert azért igenis vannak olyan társadalmi átjárók, amiket az ember nem tud megjárni, vagy nem tud átlépni, ilyen fiatalon még, mint ahogy mi megtehettük. Tehát, hogy tényleg mondom, a kispesti konyhából bekerültem és láthattam, hogy élnek a Gellért-hegyen, meg a Rózsadombon, vagy az Őrsön a lakótelepen, vagy Kispest másik részén, vagy Zuglóba, az átlagos orvoscsalád. Úgyhogy biztos, hogy nagyon sokat szerintem nem lennék ennyire nyitott, azt hiszem, meg nem, hát igen, nem érezném magam ennyire otthon ebbe a digitális világban, hogyha nem lett volna 64. És olyan löketet adott a gyerekkorba, olyan látószögete miatt, amit azt hiszem nem vagyok nagyképű, meg pofátlan, se anyámnak, meg se apámnak nem adatott meg, mert hát ők oda mentek, tehát hogy mit tudom én, a fater rendőr volt, anyám óvónő,
olyan közegbe jöttek, olyan iskolába, abba a közegbe olyanok voltak a haverok, olyan közegbe jártak el életében. Amikor mondtam apámnak, hogy megyek a Vöröskő lépcső 11, vörös, de hát az Rózsadomb, fia. Hát mondom, még oda megyünk és akkor Mázi őrült, tehát, hogy ez megy a Rózsadombbi, akkor király. A csapatba bekerülés, ez most érdekes, hogy mondod, mert szerintem nálunk a Faces-ben egy kicsit máshogy ment, mint a legtöbb csapatban, illetve erről nem vagyok meggyőződve, de azt tudom, hogy ez mai napig megvan bennem, hogy a hírekben, a newsban rengeteg ilyen ment, hogy mit tudom én, Diárt kilépett a Black Mayből, és belépett a Focusba, ez kilépve, oda, ez a grafikus átlépett, ez a csapat meg, tehát hogy kint egy kicsit, szerintem pont azért, mert ugye a copy partikon jobban tudtak találkozni az egész külföldi ére, ugye ott meg Kína, aztán meg még inkább nem volt tétel ez az utazás, meg hát ugye egy akkora országban mondjuk, mint Németország, 300 kilométert utazni pszichológiailag nem olyan dolog, mint nálunk. Mert 300 kilométer, hiába 300 kilométer nálunk, akkor az már azt jelenti, hogy átutazod az országot. Ott meg azt jelenti, hogy kicsit arrébb mész. Tehát ugye én nekem ez a saját megfejtésem, hogy minél nagyobb az országod, a kilométer tűrésed is úgy nő, mert ahhoz vagy szocializálva. És ezért ott már eleve jobban utaztak, és ezért jobban összetartott a szín, és jobban ment, kilépett, belépett, idelépett. Nálunk Magyarországon ez, azon belül a Facesnél is szerintem egy kicsit jobban, hát mint ahogy az ország is egy New York városnyi méretű lakossággal rendelkezik, ez egy kicsit ilyen kirakatabb, vagy benfentesebb, urambátyámabb volt. Legjobb szóval talán inkább családiabb. Nálunk a Facesben nem nagyon volt tagfelvétel, illetve nagynál bekerültek egy-két arcok, de aztán úgy a vége felé ők ki is lógtak. Inkább tényleg volt egy alapmag, és arra jött, tehát volt egy nagyon alapmag, az alapító hárman, a Jamie, Harry, meg az Oberon, és akkor arra rájöttünk mi, meg még egy réteg, meg még egy, de úgy kb. Ezek így egyszerre történtek, és akkor ennyi is volt, és nem nagyon bővült a Faces, mert inkább egy baráti kör volt, vagy hogy egy nem is tudom, hát akkor még ez fontos volt. Bár most kiderült, volt egyszer egy találkozón, hallottam egy ilyet, hogy az egyik csapattag mondta, hogy soha nem bírta azt a csapattagot, és akkor így csodálkoztam, hogy a milliómos gyerek ezt a problémát észre se vette. Ez akkor nem tűnt föl. Tehát már akkor is voltak olyan áldozatok, hogy mondjuk a csapat cél érdekében személyes dolgot félretesznek emberek. Nálam az én dimenziómban nem volt. Engem teljesen a személyes dolgok vezéreltek, illetve hittem azt, hogy ilyen is de hát ez a 16 éves énhez is hozzátartozik. Hittem azt, hogy ilyen is a világ, a csapatok világa. Úgyhogy nálunk nem volt a Facesbe igazából olyan nagy mozgás. Volt Warhead, meg volt egy külföldi arc, de igazából nem volt olyan nagy a mozgás. Mindenben egy kicsit belekótnyereskedtem, de ami kredit maradt rám, az a Swapper, meg hát a grafikusnak nem mondanám, nem tudom, hogy azóta ez már, ahogy a demókból is trackmók lettek, már 64-en is egybe folyt, a mi időnkben még például nem volt. Hogy most nézem a demókat, a Two Years Faces ezzel aratott, hogy volt loader part, amiben volt zene. Tehát úgy töltött be de a loader partban mindig ugyanaz volt a zene, meg a design, kívül a szöveg, bár lehet, hogy változott néha a zene, de volt egy loader part, nem pedig az volt, hogy az egész bejött, elsötétül képernyő, töltés, majd elindul a következő rész, tehát nem ilyen trackmók voltak, mint most, hogy egybe for az egész. Én igazából logó designer voltam, tehát logót rajzoltam, meg swappeltem. És még karakterkészletet is, tehát ez egy kicsit, tehát azért nem mondom, hogy grafikus voltam, mert például a Kop vagy a Pubinak a szintjét meg se közelítettem, még az Árnyékának a szintjét se, de viszont álszerényes vagyok, azért voltak jó logóim, amire büszke vagyok, úgyhogy talán ezt tudom mondani, hogy igen, egy logódesigner voltam, meg swapper, meg akkor volt még egy ilyen, most nézem, hogy organizer, ez volt a neve,
aki tulajdonképpen ez a nem is tudom, ez lenne a rendezőasszisztens, azt hiszem, aki egybe tartja a dolgot, meg így lebonyolítja, meg kiküldi a táviratot, szóval organizer. Tehát igazából organizer voltam, meg tehát tényleg aki így egybe tartotta a szüleimnek köszönhetően a csapat lelkét, tehát volt egy hely, ahol lehetett lenni. Hát azért voltak másnál is partik, nem erről van szó, de nálunk mindig rendszeres. Tehát igazából ez a Swepper, logo designer, organizer. Ez a lista, ez igazából a maga módján talán egy nem is tudom, úgy lehetne mondani, mint a mai pszichológiai kutatások, hogy mekkora hányfős mintát vizsgálnak, hogy kiküldted, volt egy vote sheet, és akkor kiküldtük az embereknek az üreset, hogy milyen kategóriákban lehet szavazni, és írják be így szépen kézzel ki a legjobb demócsapat, ki a legjobb grafikus, ki a legjobb swepper, voltak a témák, ki lettek küldve papíralapon, be lett rakva a lemez mellé, és akkor itt is voltak májerek, akik úgy küldtek ki a magazint, hogy a bugyitból 2 küldött, a lemez borító bugyiból, és akkor az egyik maga volt a vote sheet. Tehát itt is megvoltak a világnak a kis megoldásai. Egy szó mint 100, kik lett küldve, az emberek beírták, és visszaküldték, és akkor össze lett számolva. Tehát ilyen teljesen analóg módon, és akkor mindenki azt írta be, akit akart. Tehát nem volt meghatározva, hogy mit akarsz beírni, de hát itt is, mint mondjuk a szórakoztatóiparban meg volt a fősodor, ki a kedvenc, ki a alternatívabb kedvenc, ki aki például, mint egyébként most így visszagondolva a Faces, akit nagyon sokan szerettek, azért, amilyenek voltunk. Nem azért, amit csináltunk, hanem ahogy viselkedtünk. Tehát, hogy mivel ugye mindenkivel, legalábbis rajtam inkább én, mindenkivel szóba álltam, ezért nagyon sokan szerettek. Volt is ezzel egy botrány egyébként, a Chromos csinált egy demo partit, ahol indult a Cenzor Design, nem, a Cosmos Design, igen, a kozmoszosok, az osztrákok, meg mi. Hát minőségében, ötletében közeléhez se ért. Az akkori Faces demo, az akkori, hát ők már akkor is a szakma csúcsa voltak, de ez nekünk meg egy összecsapottabb demo volt. Itthon volt a demokompó, fölényesen nyertük volna, de a Chromans nem érdekelt, azt mondta, hogy ő nyerte meg. Mi akkor 16 évesen óriási botrányt akartunk be csinálni, jártunk sorba, hogy te kire szavaztál, és kiderült, hogy mindenki ránk szavazott, de hát egy ilyen, nem is tudom, egy ilyen meg nem beszélt tudatalatti bunda volt ez. Tehát, hogy nem annak szólt, hogy jó a demo, hanem őt jobban szeretjük, mert ő jobb fejek, de hát ez így megértem a Chromanszot a mai fejemmel, mert ez az a verseny a demóról szólt, magáról, a termékről. És azért, mert a termék köré nagyobb szimpátiát sikerült vonni, ezért bevonzott a termék azokat a fogyasztókat is, akiket egyébként nem vonzana be, de hogy voltak ilyen faramuci helyzetek is. Tehát igazából ezek a listák is olyanok voltak, hogy itt is a teljesen személyes, tehát nem volt ebbe. Biztos voltak más emberek részéről, tehát más emberek nevében nem beszélhetek, de nem volt szakmai ság benne, vagy nem is tudom, hanem egy ilyen szimpátia alapján csoportosított szavazás. Én legalábbis így gondolom. Ez a példa ezt ékesen bizonyítja. Ami inkább számított nekünk demószíneseknek, az a greetings lista volt. A greetings lista demo végén. Greetings to, és akkor, hogy oda a csapat kitírt ki. Na, és azt sasoltuk, arra emlékszem, hogy az új Genesis demóba ott vagyunk a greetings listán? Jó van, azért. Ez számított. Az, hogy a lista, hogy nagyon csúnyán fogalmazva, hogy a köznép mit gondol, az arra tettünk, azt hiszem, így maradt meg bennem, hogy a szakma mit gondol, hogy megkaptuk az Oscart, az jobban érdekelt, hogy ott voltunk-e, ez megmaradt bennem nagyon, a greetings listák a demo végén, tehát minket demószíneseket jobban érdekelt a greetings lista, amit mi demószínesek. Tehát igazából az volt a heads up, vagy az elismerés. Egy adott demo csapat demójának a végén a greetings listában ott van-e a neved. Az volt igazából a mi világunkban az ismérv, vagy nem is tudom, valahova tartozásnak az izéje. És azt hiszem onnantól már tehát ha ebbe a
körbe bekerült az ember, hogy ott volt a greeting, akkor onnantól már mindegy volt, hogy most a listán hol áll igazából, azt hiszem, inkább így mondani. Ez kicsit olyan, megint a valós hülye hasonlataimmal, tehát hogy ott vagy Hollywoodba, mindegy, hogy mit csinálsz. Szereted csinálni, lesz munkád, mert az a fő, ott történik. Tök mindegy, hogy most épp mennyire vagy fölkapott, vagy nem. Ha jó iparos vagy, és azért mentél, hogy szereted csinálni, ott lesz munkád. Úgyhogy nekünk is ez volt. Tök mindegy, hogy most erre a listára, vagy ott vagyunk, ott voltunk a greetings listában, akkor az király. Erre emlékszem. Most erre visszagondolok. A Graffiti sokkal jobb demókat csinált, mint mi, viszont minket az emberek sokkal jobban szerettek. Ezt viszont meg a Graffiti nem szerette. Úgyhogy ebből volt egy jó kis izénk. Volt egy jó kis ilyen egymásba feszülésünk, és volt is elrejtve, hát az ott a legjobb. Volt is elrejtve valahol az egyik Graffiti demóban a kódban egy üzenet, hogy nem volt az a memória terület használva, és bele volt írva, hogy mit kerestek itt Faces tagok, minek nézitek, hogy valami ilyesmi. Úgyhogy volt, amikor az Alex a Chromansból valami lenyúlt a Louis-nak egy zenéjét, és nem volt hozzá kredit, és akkor Alex of Chroman Sax, és akkor ezt nagyon elmentünk hozzá Kispest, és a telefonfülkét ráírtuk ott a környéken, mert emlékszem. 16 éves László kis köcsökként. Hát volt olyan egészséges, olyan, mint nem is tudom, ez olyan, mint talán a sportolók között, hogy van olyan csapat, akivel jobba vagy, van olyan, tehát látsz olyat is, hogy az egyik focista mit olyan elesik, és akkor gyere haver, és fölsegíti. Történetesen lehet, hogy épp egyébként egy csapatban játszanak, csak a világbajnokságon visz, hazamegy, és akkor külön játszik. Vagy van olyan, hogy már azért is fölrúgja, mert közelébe jött. Ugyanez volt a csapatok között is, hogy megvolt de ennek is az indítatása személyes volt, tehát nem szakmai, az csak a lecsapódása volt, de az indítatása mindenképp személyi volt, vagy személyiségből fakadó, hogy ezt jobban szeretted, vagy az arrogáns volt, vagy ez nagyképű volt, vagy valamilyen személyes vonalak. De egészséges korlátok között, hát itt is volt, hát homo sapiensek vagyunk, vagy azok is, hogy ez megvolt minden olyan vonal, amit az ember produkálni tud egyébként. Hogy milyen jövőképpel rendelkeztek az akkori színerek, ezt mindenkitől személyesen kell megkérdezni. Az igazság, hogy ez tök egy személyes dolog, és látok arra példát, például, mit tudom én, nem is a Pubinál, akiből játékfejlesztő lett, aki már akkor olyan inspiráló grafikákat csinált, hogy így már csak azért elkértem tőle a félkész grafikát, hogy nézzem, mert annyira inspiráló volt, meg jó volt. Vagy volt olyan, aki mit tudom én, az Artura Pride-ból, aki szintén ebbe a biztonságtechnika, vagy valamilyen ilyen számítástechnikai, valamilyen, most ciki, hogy ezt nem tudom pontosan, de hogy ebbe helyezkedett el, de azért részemről nem volt. Mi csak használtuk, és aztán, ahogy kikopott, ez ki is kopott. Ez később jött. Ez az én személyes életemben, ez később jött vissza már, ugye vége lett 92, mondjuk 93 elején, és aztán, ahogy úgy, még 2000-ben is azt kérdezte a fater, hogy én minek veszek magamnak egy PC-t, mit csinálok vele. Tehát még ez az internetben nem robbant, mert igazából még az internet így be nem robbant, én véleményem szerint, megint lehet, hogy egy hülyeséget mondok, átlagembernek azért nagyon nem volt szükséges, sőt, nem, hogy az internet még a közösségi Web2 megjelenése előtt nem nagyon használta az átlagember úgy minek a netet. Úgyhogy ki is került ez az életemből, 2000-es években jött vissza, amikor annyira bejött megint újra a számítástechnika, tehát, hogy amikor bemászott az emberek hétköznapjaiba, akkor jött nekem vissza, hogy volt egy ilyen múltam, de egy 7-8 évre ez el is tűnt teljesen belőlem, úgyhogy bennem nem volt tudatos, nem is azt mondom, hát nem is tudom, nem is használtam ki talán, mert hát végül is DJ lettem, úgyhogy igazából nem nagyon maximum az ember ismereti, hogy de hát ez meg nem tudatos, ez csak a legfeljebb hoztam belőle, amit köszönhetek neki, hogy annyiféle típusú emberre találkoztam, ahányféle típusú tanultam megkezelni, ahányan ugyanúgy most a tánctéren is találkozok. De bennem nem volt tudatosság, mondom, mert csak megéltük ezt az új dolgot, örültünk neki, ennek az új dolognak, megvalósítottuk önmagunkat ezen a dolgon keresztül, meg kifejeztük 16 éves önmagunkat, de biztos volt, akinél ez tudatosan volt, aki erre tudatosan
azt mondta, hogy hát ez a jövő, hát én programozó vagyok, hogy a viharban? Hát volt persze az 576 kilobájt, akit összeraktak az első újságot, az is minden izékből, színereknek köszönhető cuccból rakta össze. Tehát az 576K-s csávónak az elején miattuk a játékokat tényleg. Mert nem én, meg a Faces, hanem mi demo színesek. Ő például biztos tudatosan lovagolta meg, és használta ki tök ügyesen ezt a hullámot. Biztos, hogy valaki is volt, aki ezt tudatosan. Én saját univerzumomban ez nem volt tudatos, és nincs is egyenesági hasznosítása, vagy folyománya a dolognak az én életemben. A swapperkedéssel kapcsolatban talán tudom, azért tudok egy olyan analógiát hozni, mivel hogy most 96 óta gyakorló DJ-ként azért már én is elég sok promót kapok, amit küldenek nekem azért, hogy rádióban vagy bulin lejátszam, és remélem ennek nem lesz semmi nagy képviség lecsapódással, nem full szakmai szempontból, hogy az ember egy idő után, mivel benne van ez a közegben, ez a magától értetődő közeg mindennapos része. Van egy-két olyan promó, amit ha nem kapok meg, akkor mondjuk így ráizgulok, és utána kérdezek, és ahogy annak idején is volt egy-két olyan demo, de hogy igazából jöttek a dolgok. Tehát ennek az ember benne volt, akkor ezt csinálta, kapta, úgyhogy nem tudom, nem volt már az olyan, hát nem tudom, olyan, mint a csók. Tehát az első csók az olyan, hogy hú, és akkor utána már jó csókolózni, akivel csinálod, akiért csinálod, de nem maga a csók, hanem akivel, ahogy. Most jön egy újabb küldés, hát ez minden, tehát jön, az a dolga, hogy jöjjön. Ezért értettem, hogy, tehát, hogy így ez a, nem is tudom, ez a varázs része, ez úgymond úgy kikopott már akkor is az első után, amikor már úgy hát a Faces-en, amikor már haladtunk, hogy tényleg azt hiszem talán ez a legjobb része, hogy hát nem tudom, esik az eső, nedves leszel, csinálod a demókat, kapod tehát hogy ez olyan, ha ennek a közegbe beleásod magad, akkor ez ilyen magától értetődő része. Amitől még nem lett ez őszintétlenebb, csak maga az ami a konkrét kérdése kapcsolatban, az a katartikus öröm, az nem volt meg, ami miatt megint az én személyes életemben, és szerintem nagyon sok swapperébe fontos volt az a kapcsolat a nyugatra, hogy tényleg, mivel hogyha nem volt valami ismerősöd, vagy barátod, vagy nagynénit kint, akkor annak én azért nem úgy volt, mint most, hogy vagy elintézed már innen az egészet, vagy 26 haver van, függetlenül a politikai helyzettől, egyébként is 20 éve is, 10 éve is, meg jövőre is lesznek kint haverok már, mert ilyen az élet, mert hogy ugye jobban mozognak az emberek, akkor nem mozogtak ennyire az emberek, és ezért a swapperek kicsit jobban, tehát hogy tényleg olyan volt, mint ezek a penfriendek, hogy az a tanuló, hogy ez a volt is egy ilyen 93-ba jött ide a holland srác, én meg mentem ki 94-be hozzá Hollandiába. Hát anyámék a legnagyobb örömmel küldtek ki a drágáim, ezt a fél évnyi fizetésüket spórolták össze, csak mehet a gyerek kölcsön, persze, hát egy olyan nagy szám volt, hogy megy ki Hollandiába valakihez, tehát hogy így azért a swappereknek ezért volt egy ilyen vonulat, hogy igazából így ki tudták tekinteni a világra. Vagy ha más csak olyanoknak miatt, hogy az angolokkal beszélgettünk, és akkor még az angolok hetente kapták a fizetésüket, és így néztük, hogy mi van? Mi az, hogy ők hetente kapják a fizetésüket? Meg mi az, hogy már akkor is ott a termékkínálat kijöttek, hogy mi azt csináltok, lehet olyat, kólát nagy kiszerelésben, van olyan. Tehát, hogy ilyen, így inkább, hogy így rá csodálkoztunk a világra, vagy rá eszméltünk a világra gyorsabban. Már a nyitott, tehát a 90-es évek elejéről beszélek, amikor már elméletileg lehetett menni, utazni, de hát ez az átlag embernek ez akkor is időbe tellett a mindennapi munka, mindennapi mellett, mire eljött az első külföldi nyaralás, vagy az első külföldi kocsi út, addigra mi már minden megkaptuk ezt és nem is turista benyomást, hanem straight a konyhájából, meg az íróasztala mellől a külföldinek, ahogy ő élt. Úgyhogy volt a swappernek egy ilyen vonulata, hogy így, ha azt akkor nem is tudatosan, csak most az akkori érzéseimet fogalmazom így meg, de hogy így tényleg egy ilyen
világra ráeszmélés, meg kinyílni a világra, és észrevenni benne a dolgokat. Volt a Swepperben talán egy ilyen. De nem ez volt semmiképp a célja. Ezt most mondom, hogy ez is, tehát nem ez volt a létem, ez már csak a lecsapódás, meg a lepárlása a dolognak, hogy most látom, hogy milyen sokat köszönhetünk annak, hogy már akkor ismertünk olyan embereket, akik úgy éltek, hogy, és ezért kaptam olyan benyomást, amit földolgoztam, de ezt akkor nem így éltem meg. Minden kimondottan a demószín köré korlátozódott, a demószínért volt, és a demószín mozgatta, hogy most én ebből aztán később milyen következtetéseket vonok le, hogy ez miként hatott az én életemre, meg milyen bölcsességeket fejtettem meg belőle, ez mind a későbbi fejemmel van. Ott akkor semmilyen nem volt, csak utca neki. A kapcsolatfelvételeknek is megvoltak a maga menetei, és ismét már sokszor már ismét megint erre a izére hivatkozva, arra a hülye hasonlatra, milliómos gyereke a raktról átszól a másik jaktra. Te, gyertek már, oké. Tök mindegy, hogy mondja, a jaktosnak átmegy. Tök mindegy, mit mondtál igazából, elég volt annyi, hogy hello, clairvoyant vagyok a Faces-ből. Küldöm az új demónkat, van valamit, küldjél. Ennyi is elég volt. A Megaswapperek kb. Ennyit is írtak. Ez a kontakt, ez vagyok, megvan, cserebere, puf. És akkor a Megaswapperek nem is volt személyes vonal, tehát hogy megvolt elég volt az, hogy ki vagy, és mit csinálsz igazából. Onnantól kezdve meg, hogy mit írtál személyes dolgot, az meg már személyes volt. De nem volt jelentősége. Azt akarom mondani, hogy tényleg elég volt annyi, hogy a diszkmagokból a kinézett címre, ha valakit nem ismertél, vagy nem voltál vele kontaktban, akkor ez volt, hogy megkontaktolom. Ezt is mondta, nézzek, itt van egy új a Triados Swapper, azt megkontaktoljuk, király. És akkor az azt mondta, hello, Claire vagyok a Facesből, csá, itt a legújabb demónk, és kész. És akkor valakivel volt hosszabb, valakivel volt, amikor Pubival hihetetlen sokat leveleztünk, meg voltak ilyenek, amikor volt ilyen viccesek direkt, hogy ha expresszorod föl, és még aznap válaszolta, föladtuk hétfőn, ő megkapta szerdán, de még szerdán visszaküldte, tehát én péntekre már megkaptam, mert ez annak idején, ez kibertér hiperűrsebességnek éreztük, hogy én hétfőn feladom a csomagot, megfordul, választ is kapok rá, és meg is érkezik péntekre. Hát az volt a király Swapper, akivel ilyen volt, hogy elküldtem a stúfot, és jött vissza a stúf, már péntekre megvolt. Azt tudom, hogy volt, mondom, hogy például a Crossbow Crestből olyan giga Megaswapper volt, hogy mit tudom, én emlékszem, a Bubble Tail, amikor megjelent az a Crest demo, azt ő úgy küldte ki, hogy a demo alatt volt egy nót, és abban ott volt 127 ember. És ott volt 127, hogy tőtörő, és egy 3 soros üzenet. Az volt az érdekes, hogy mindegyikben volt személyes üzenet. Tehát nem az volt, hogy megkaptam a demótokat, hanem nagyon jó a demo neve, valami, és küldöm a demónkat. Tehát tudtad, hogy ez neki szólt, tehát nem egy sablonduma volt, de nem volt két sornál soha több. Ez volt a Megaswapper. Én általában inkább ezeket személyesen, tehát mindenkinek egy személyes nótot írtam, de ahogy te említetted ezt, erre nem emlékszem, hogy olyan volt, hogy valaki nem küldte vissza, az persze duma volt a Stamsback, küld vissza a bélyeget, és nem küldte vissza, mégis azért mit tudom én, itt is olyan volt, hogy fogyóeszköz volt a bélyeg. Persze Stamsback, de hát most ha valaki nem küldte vissza, puff neki, azért 1 forint már 94-ben is 1 forint volt. Vagy 92-ben is 1 forint volt. Úgyhogy erről én nem tudok. Ennél nálam legalábbis, vagy a Faces-ben is, ennél, ha már valakivel swappeltél, az személyesebb volt nálunk, még az egész nagy példa, tehát én is, meg a Greg is. Nálunk is a swapperek egyébként, hogy most, hogy visszagondolok, például a Greg, vagy a Henry, vagy a Jamie, vagy én, azt élveztük egy másik, hát vicces ez 2019-ben, egy másik kultúrával való érintkezés, csak ez a másik kultúra lengyel, osztrák, angol volt, de hogy ezekre akkor még nem tudtunk semmit, még az se, hogy ugye nem is tudom, a németek söröznek, az angolok nagyhangúak, vagy fordítva, tehát ezek a spanyolok lassúak, nyugodtak, ezek a félig az anekdóták se voltak meg. Úgyhogy inkább ez vezérelt a Faces-ben mindenkit szerintem, ha így visszagondolok, a swappelésen, tehát túl, hogy lehetett így ismerkedni, vagy így a külvilág felé tekintgetni. Hát a swapper meg a Megaswapper között szerintem nem is tudom, ez most olyan dolog, mint a mai világban, hogy azt mondod, hogy ki a
híresség, meg a celebrity, ki a, mit tudom én, a Mónika, vagy a Michael Jackson. Valakinek ez, valakinek az. Nem volt ilyen éles határ, de azért talán nem is tudom. Talán akkor már Megaszepper nem volt mennyisége, én nem emlékszem, de azt hiszem, talán onnantól lehetne valakire azt mondani, hogy Megaszepper volt, aki általában nem csinált mást egy csapaton belül, csak a sweppelést csinálta. Olyan is volt, aki nem csinált más, csak swepper, de nem címezte ki magát ezzel a Megaszepper címszóval. A Megaszepper volt az, aki tényleg, aki kiküldte a hírlevelet, a swepper pedig az a sima ügyfeles, aki csak ott ül, és egy személyesen válaszol most nem tudom, az ügyfeleknek a panaszaira, hogy a Megaszepper volt az, aki talán azt mondom, az volt a határ, amikor egy olyan nótot küldött, amiben mindenki benne volt, és nem egyesével küldte nótot. És ezért ez nem volt elmúlt. Tehát egy olyan ember, aki mondjuk 200 emberrel swappelt, de mindenkinek személyes nótot írt, senki nem úgy gondolt rá, mint egy Megaszepper. De olyan, aki 100 emberrel swappelt, és mindenkinek közös nótot írt, az már Megaszepper volt. Tehát nem, szerintem ez inkább a beállítottságtól függött, hogy mennyire. A Megaszepperek talán az volt, hogy biztos egy gyorsabb, vagy nem is tudom, ezt már csak én teszem hozzá. Mindenképp a mennyiség volt a meghatározó, de nem csak a mennyiség volt az egyetlen kritérium, amiért valaki magát így hívta, ez mindenképp önjelző volt. Elfogadott titulus, de szerintem önjelző volt, tehát hogy senki nem kérte tőled számon, egyik irányba se. Miért nem hívod már magad Megaszeppernek, ha ennyi kontaktod van, vagy te miért hívod magad Megaszeppernek, amikor már ennyi kontaktod van? Mindenképp mennyiség, de szerintem metódussában is számított. Tehát, hogy nem is tudom, 20 emberrel még nem lehetett valaki Megaszepper, mert azt mitől de biztos, hogy például ő már úgy kezdte azt a 20 embert is, akinek az volt a fejében, hogy a Megaszepper lesz, mint egy Megaszepper. Tehát, hogy épp még nem tartott annál a mennyiségnél. Tehát mennyiség és metódus függvénye volt a kettő együtt. Postai küldözgetés, meg a lemezek küldözgetésével kapcsolatban, ami bennem megmaradt, az nem is a törések, mármint, hogy összetörik meg a zúzódások, mert egyébként ez nem egy merev, viszonylag hajlékony lemez volt a floppy, tehát még egy ilyet is tudtál vele csinálni, és akkor és még ugyanúgy tudta olvasni. Sőt, emlékszem, hogy maga a része, a mágneses szól megforgatta, például oda se tárolt, hogyha volt így, amikor még oda a közepére is írtunk valamit, amikor kértem, hogy Faces Demo, Lame Over, és akkor oda rá volt írva, mert csak ezt a részét olvasta. Szóval nem volt hajlékony volt, nem volt merev, ezért nem volt törés, igazából törés. Tehát valaha még ha így is el is hajlították, visszahajlott, hogyha nem tört el. Úgyhogy én nem emlékszem ilyen sérüléses problémák, ezek nem voltak. Egy sima egyszer borítékba is elmehetett a floppy, mert olyan hatása volt a bugye miatt, hogyha mondjuk egy 4-5 oldalas szerződés lenne benne papírba. És a tűrőképesség is kb. Ennyit kívánt meg, tehát tényleg nem zavarta a hajlítgatás. Úgyhogy ilyen postai zúzódások az abszolút nem voltak jellemzőek. Ami így a postai szeppeléssel kapcsolat, az tényleg mondom, ez a bélyegek, meg ezek a izék. Vagy hogy úgy, még az is elment, azt hiszem az volt, olyat is lehetett, hogy nem is rakunk le bélyeget, csak úgy raktuk be. Akkor mindenképp azt hitték, hogy valami annyi, ezt a postás, azt lehet, hogy kívánok, hogy ne rakjunk le bélyeget, főleg az olyanokra, ami például Amerikába megy, mert arra azt hiszik, hogy olyan sok bélyeget rakott rá a cucc, hogy csak a bélyegen van a pecsét, és mondjuk leesett róla a bélyeg, és ezért ugyanúgy kimegy, nem foglalkoznak vele, mert azt hiszik, mert hát a más világ volt ez még, akkor a más irányba betyárkodtak az emberek. Eszükbe se jutott ez, hogy valaki ezzel nyerészkedne, vagy így izélne. Nem volt kinek ilyen mennyiségre mit küldeni az átlagembernek. Az volt, hogy az express és légiposta matricát azt kellett kérni. Mindig bementünk a postára, 90-es évek elején, és azt mondtuk, hogy csókolom, a express légiposta matricát szeretnék kérni, mert a milyen valami könyvelő cégtől küldtek. És az volt a lényeg, hogy ezt azért adták annak idején, hogy ne kelljen nekik ráragazgatni, amikor mondjuk egy KFT behozott egy hivatalos levelezést, és behozott tényleg egy zsáknyi levelet, mert ugye akkor még ezeket is így küldték, és akkor ott ő élesben kellett, hogy ráragazgassa az express, ez volt az átjáró, most már emlékszem,
Express légiposta matrica, az mindig rá kellett, hogy legyen rakva, mert ettől hitték el azt, hogy ez már járt a postahivatalon. Tehát amikor bement, mert ezt is mondom, bement készítették, bement az összesítésbe, bement a postáról, meg kintről, és akkor amikor ment a szortírozás, akkor vették ezzel, nincs bélyeg. De van rajta Express légiposta matrica, biztos leesett, megy tovább. Úgyhogy ez eserre mentünk, és már emlékszem, hogy a végén 93-ban már egyszer ott már azt mondták, hogy valahogy csak céges igazolással, vagy nullás céges számlára adnak már csak úgy ki Express légiposta matricát. Hát ugye, mint ugye nem multitasking számítógép, mindenre volt külön utility a Commodore 64-en, bármilyen folyamatra, vagy munkafázisra, vagy bármire kellett egy program, amivel az adatállományt kezelni tudtuk és lementeni. Nem lehetett átvinni egyiket a másikba. Ezért az üzenetküldésre is voltak a nótek, vagy a nóterek, és akkor ebből is létezett mindenféle. Igazából ez csak egy, nem is tudom, ezt talán úgy tudnám mondani, mint egy mai olyan PDF PowerPoint presentation, amiben csak szöveg van. Megírtuk előre, és akkor az arcok a space-t nyomkodva megkapták az oldalakat. És hogy akkor most az oldalak hogy váltottak, hogy csak eltűnt, vagy így jött be, ez volt a nóter, vagy az akkori épp szokásnak megfelelően, hogy most a betűk volt a legextrémebb, amikor fölpörögtek minden betű Z-ig, és aztán visszapörgött ugye az izébe, abba, ami a következő oldal lett volna, vagy elmegy a pixelcsík, vagy soronként szétcsúszik. Voltak valami effektek, ahogy váltotta az oldalakat, és akkor ott el lehetett olvasni. Voltak ki, amikor kézzel írott levelek is, tehát fizikai levélváltás is volt, akivel személyesebb volt a kontaktod, de ugyanúgy mentek a nóterekkel is a dolgok. Hát érdekes lehet ezeket a Megasfepereknek ez a közös nótjai, ezt úgy lehetne talán elképzelni, mint egy ilyen, nem is tudom, egy nyílt üzenőfal, vagy egy csoportos beszélgetés. Nem volt benne olyan, amit nem lenne érdemes, amit nem tudhatna más, de mégis személyes volt. Tehát mit tudom én, a Bobov cenzornak azt írta, hogy a Wonderland 10-es nagyon jó volt, haver, köszi, itt a miénk. És akkor ezt mindenki tudta, hogy nem azt írta, hogy nagyon jó volt az új demótok, köszi, itt a miénk. Ez egy személytelen cucc. Hanem azt írta, hogy nagyon jó volt a 12-es Wonderland, hallod, az a FLD Tech rutin, az a full sideboarder DICP vagy DIPP, az nagyon jó volt. Ez már túl sok, ezt kicsit elszálltam, csak ennyit írt. Nagyon jó az új Megemlíti, tehát már tudta, hogy ez végül is neki szól, nem egy bemásolt szabványszöveg, de azon túl nem tartalmazott olyat, ami tényleg egy ilyen személytelen volt, de mégse, nem is, hogy személytelen. Tehát személyes volt, de mégse intim, vagy privát beszélgetések voltak. Mindenkinek volt egy személyes olyan sor, amit egy asztalbeszélgetésnél is elhangozhat. Igen. Talán ez, mint egy nagy asztalbeszélgetés, amikor valaki beszél, és akkor amikor beszélsz, úgy is hallhatja a másik, mert nem mondasz olyat, de mégis konkrétan a másiknak mondod. Nem tudom, hogy mi az antropológiai definíció, hogy mitől egy szubkultúra, onnantól lesz az, hogy ő magát annak tekinti, vagy az utókor néz rá úgy. Mit tudom én, hogy mondjam, amit gondolok, a sumérok annak idején nem suméroknak hívták magukat, ez csak az utókor adta rájuk, ők vagy a babiloniak se babiloniaknak hívták magukat, hanem valami, pont most olvastam el a Wikipédiát, hogy van a dolgoknak, van erre egy szaknév, egy terminológus, hogy mi hogy egy adott dolgot az idejében nem úgy hívtak, mint ahogy a jövő. De ilyen volt, most ez majd úgy is kikerül, például a telefon. Ez 10 éve még mobil telefon volt, mert a telefon az a telefon volt. És ez pedig mobil. Most már hol a telóm? Mert most már most már azt mondta, hogy telefon, ez kicsit ilyen triviálisnak tűnik, de ugyanez volt, hogy ez valami nem epidógiai, vagy valamilyen elnevezés, tehát hogy a dolgot, amikor megszületik, még más neve van, mint amikor aztán később, amit a jövő ad neki. És így tekintve értem ezt, hogy nem tudom, hogy mennyire tekinthető hivatalosan szubkultúrának ez. Mi nem így éltük meg, mi csak csináltuk. De mindenképpen létező szubkultúra volt, ami nyomot hagyott, és hatást gyakorolt, akaratán kívül is a jövőre, mert egy olyan dolognak a kezdeti szakaszán volt ott, ami aztán
az emberek hétköznapjaiba belefolyt a számítástechnika. Hogy ez akkor egy tudatos dolog volt-e, inkább egy új dolog volt, és semmiképp nem éltük úgy meg magunkat, én azt hiszem, mint egy szubkultúra, aki majd a jövő alapját fogja képezni, vagy mint egy szubkultúra, aki elbújik, vagy mint egy szubkultúra egyáltalán, mert annyira új volt. Lehet egyébként, hogy ez a keleti vonulata. Lehet, hogy nyugaton ezt tényleg úgy élték már meg, mert a közösség, meg a média, ha más formában, meg a közösségi média már ott azért létezett, és használták az emberek, ha más formában is, mint most. Úgyhogy lehet, hogy ők ott ezt már akkor úgy élték meg, hogy ez egy szubkultúra. Mivel nálunk egy dupla váltás volt akkor, ugye volt a rendszerváltás, és pont a rendszerváltás akkor volt, amikor ugye a számítástechnika is megjelent, tehát ezért ez egy kicsit ilyen, olyan sok dolog történt új akkor, mondjuk így, vagy változott, hogy erre nem is volt idő ezre tudatosan az akkori 16 évesként gondolkozni, de mindenképp egy olyan szubkultúra volt, aminek megvoltak a tagjai, szokásai, hierarchiája, minden ilyen kritériuma szerintem, amitől ennek hívható igazából. Hatott a valós életre, a valós élet hatott rá vissza. Volt egy-két ilyen, volt a Slinor, volt, hogy Lanoline belépett a Chromanceba Slinor néven, és akkor egyszer csak lett egy Lanoline nevű tagunk, aki szintén a Slinor volt. Csak azért, mert hogy a Chromance nem akarta, hogy a Slinor név legyen két csapatban, csak náluk legyen. De meg volt olyan is, hogy mit tudom én, valamilyen néven a Captain Touchnak programozott a Slinor, de erre nem emlékszem, hogy lett volna ilyen. Akkor még, ez nem is tudom, ez túl új volt ahhoz, tehát hogyha valamit csináltál, akkor azt büszkén meg akartad mutatni, nem volt ez a mai prankelős feeling igazából. Tehát ha valamit így meg akartál csinálni, akkor azt tisztán büszkén megcsináltad, és nem volt ilyen. De azt hiszem minden nem is tudom, szubkultúrának, vagy művészeti ágnak, vagy iparágnak megvannak ezek időszakai. Most is nemrég olvastam egy könyvet, amiben az volt, hogy nem is tudom, a 40 évnek kellett eltelnie ahhoz, hogy a filmművészet megmerje magának engedni azt a geget, hogy a szent filmet arra használnak, ezt már a szentet én tettem hozzá, arra használnak, hogy leforgassák azt, amikor az ember így a legyet izéli. Hát, hogy annak idején egy formabontó, alattomos, sittes tartalomnak számított, hogy mit képzel, hogy egy ilyen hétköznapi szennyet rökít meg a nagy filmművészet oltárán, és így hozzávetett, hogy annak idején nem volt, akkor még ebbe az érébe éltünk, tehát nem volt nekünk nem gondoltuk, hogy ilyen fékhű, hát ha valamit csináltunk, azt büszkén vállaltuk, ha hülyeskedni, az ilyeneket, az ilyen gőzkieresztéseket, meg az ilyen hülyeségeknek például most emlékszem, az 1K-s intro volt, minél kevesebb a crack intro, legyen minél szebb, de minél kevesebb, tehát már a 2K-s crack intro, meg hogy meg demókban is volt ilyen. Inkább ez volt akkor még az én időmben, ez a prankelés, meg ez a fékelésnek mondjuk így, ez a gőz kieresztése, hogy voltak ilyen, hogy 8K-s demo, tehát hogy direkt milyen kicsi de inkább a crack intrókkal, hogy milyen kicsi a crack intro. Például ez benne megmarad, de ez a fake ez benne nem. Ez nagyon érdekes a tudás megszerzése, mert azért azt kell, hogy mondjam, hogy azért azt a Commodore 64-et is összerakták valakik, ami alapján azt akarom mondani, hogy már akkor is volt magas szintű képzett, kvalifikált programozó. Nem kóder, hanem programozó. Úgyhogy kint biztos volt, meg biztos volt ennek iskolája, bár talán, és akkor ide a tudás megszerzése ebben a formátumában, amit ez a két szó jelent, ez inkább talán a programozókra vonatkozott. Isten igazából. Grafikusként a tudás megszerzése az a program használatát jelentett, ami nem volt annyira bonyolult, leültél elé használni, olyan, mint a biciklizés, meg
hogy hívják azokat, akik ugrálnak a bringával, megállítja, tehát helyből fölugrik, megáll egy ekkora részen keresztül, hogy hívják azokat a bringásokat. Azt akartam ezzel mondani, hogy a tudás megszerzése inkább a kóderekre vonatkozott. A grafikusoknak a tudás megszerzése annyiba tellett, míg megtanultál biciklizni, aztán bicikliztél. Tehát utána már azt számított, hogy milyen a kézügyes. Tehát a számítástechnikai szaktudás, az csak a kóderekre vonatkozott. A grafikus vagy a zenész, azt is megtanultad magát a programot használni, abba beletanult, és utána már a kreativitásod meg a személyiséged számított, és nem kellett új tudást megszerezni, csak mondjuk összhangzattannal kapcsolatban, ami nem szakmai. Vagy ugyanez a grafikot, fényárnyék hatást megtanulni, de nem az, hogy kell használni az Amica Paint-et, amiben tudsz rakni egy pixelt. Ellentétben a kóderekkel nekik mindig. Tehát a kóderek voltak az elsők, akik a számítástechnikai világában megtapasztalták, hogy ez az örökké tanulásra kárhozottak világa. Nekünk még ez nem volt. Egy-két programot úgy megtanulni, tehát nem volt olyan effektív tudás megszerzésre szükség. A kóderek viszont szerintem pont azért krekkeltek, most így beszélünk róla, hogy meglássák. Volt crack, hát a másik demóit is megnéztük, hogy csinálta meg azt a rutin, mit csinált vele, így. Biztos volt könyv is, csak egy kicsit azt akkor beképzelt fejjel, kicsit ilyen, nem is tudom, komolytalannak, vagy nem is tudom, avétosnak, vagy nem is tudom, hogy lenne mi jó szó, hülyeségnek tartottuk, de a beképzeltség miatt, tehát az ilyen vastag, mint a Commodore 64 programozás, és akkor így, nehogy már te mondd meg nekem a Commodore 64. Félig igazunk is volt, de félig nem is. Tehát ez olyan kb. Nem is tudom, mint hogyha mondjuk most DJ vagyok, ezért a saját életemben azt hasonlítom, mint hogy valaki azt mondja, hogy el akar menni, mondjuk elmegy egy zenei képzésre, és ott azzal kezdek neki, hogy hangfizikája, hanghullámok terjedés, és meg azt mondja, hogy hagyjál már van 6 bakelit megjelenésem, most mit? Mind a kettő igaz. Tehát az egyik az, aki soha nem csinált semmit, de az elméletet nagyon jól tudja. A másik az, aki nem tudja az elméletet, de így igazából rengeteg dolgot csinált. Hát mi ebbe a másik felébe voltunk. Ezért mondom, hogy tényleg volt akkor is irodalom, tényleg volt, azért megjelent, emlékszem a Commodore 64 programozás, de úgy álltunk hozzá, hogy ugyan mit tudsz már nekem mondani, mert akkor tényleg az volt, hogy mit tudott mondani, mert tényleg nem, akkor egy száraz, elméleti buborék volt az, aminek nem volt semmi való világbeli lecsapódása, ezért mi könnyen mondhattuk, hogy mit olvassam én el ezt a Commodore 64 programozását, tehát én vagyok a Commodore 64 programozása, nem te. És valahol igazunk is volt, mert mi csináltuk a demókat, az még már nem jutott el, jó, csak ha ezt a könyvet elolvasod az elejétől a végéig, akkor nem csak játékot is fogsz tudni csinálni, hanem olyan dolgot is értesz meg, ami aztán egy életre elkísérhet. Ez így persze nem volt bennünk, úgyhogy a tudás megszerzése az szerintem empirikus volt kimondottan. Még talán a kódereknél is. Ezt viszont nyugaton nem tudom, hogy volt. Számítás technika nekem először másodikos tehát másodikos szakközép vagy technikumban volt, amikor én találkoztam vele, Commodore 64-ek voltak, ugyanez volt a feeling, hogy marha érdekes volt, hogy a számtek tanár olyan utasításokat mutatott, amiknek a létezéséről nem is tudtam, de mindazonáltal ő is érezte, hogy azzal a tudással, hogy ő halmazokat tud generálni Basicbe, és ezeket összehasonlítani igazából nem sokat ér, mert nem tudja mire használni. Ellentétben velem, aki ugyan fogalmam sincs ezek az utasításokról, de meg tudom neki mondani, hogy miért nem tudja átmásolni azt a fájlt, meg hogy hogyan kell elinteni azt a másoló programot. Tehát, hogy volt egy ilyen kis különbség a mai, hogy is mondjam, mai korban a tudás, aki igazán tudta, meg aki használta a között, azt hiszem talán. A lémerek voltak, nem is tudom, a lémerek, az talán először is a Game Crazy-nek volt aztán, aki csak játszott, az volt a lémer, de aztán mondtuk talán, akire most, hogy a fiam szóhasználatával élve, most ő azt mondja, hogy noobok. Tehát a noobok voltak a lémerek annak idején,
és talán azt hiszem, akkor talán ez a legjobb. Vagyok olyan szerencsés, vagyok a jobb a filmmel, hogy ezt tudom, hogy használja, úgyhogy talán ez a mai, aki a Lémer volt, az most a noob. És akkor az most mindegy volt talán, hogy azt hiszem még játékosok is mondták egymásra, hogy Lémer, aki nem tud olyan jól játszani, vagy nem tudja, aki nem tudja, hogy ott a Last Ninja 2-ben ott le kell hajolni, és el van rejtve, már Lémer, vagy hagyjad már. Tehát, hogy így igazából inkább erre vonatkozott a tapasztalatlanra, a kezdőre. Mindegy is volt, hogy az most demószínes vagy nem. Mi is használtuk a Lémer kifejezést, de igen, én kimondottan direkt álltam tudatosan szóba az olyan lémerekkel, akikről úgy éreztem, hogy majd nem lesznek azok egyszer. Ezt a gondolatmenetet, ezt a koptól loptam, hihetetlen jó érzés volt, hogy az egyetlen motiváció a siker. Semmilyen pénzügyi vagy materiális vonatkozása nem volt még akkor a dolgoknak, szintisztán a siker, és ezt a siker itt ma is tudjuk, hogy nem csak anyagi vonatkozása van, de ott meg kimondottan nem létezett anyagi vonatkozása az akkori világban a sikernek. Tehát ez a a szocializmus végén a legszocialistább közegben voltunk, és legkommunistább, szocialistább ilyen szempontból, hogy mindenki, nem igaz, mert nem volt mindenki egyenlő, de hogy nem volt benne, és tényleg nem volt benne pénz. Aztán ez is lehet, hogy nem igaz, aztán lehet, hogy a nyugati világban pedig, mint ahogy a csávó és akinek a repesztésgátlót csináltuk, hogy ebből pénzt szerzett. Tehát biztos voltak pénzügyi nyúlványai, de alapvetőleg, aki ebben részt vett, nem tudta egy demóval pénzt csinálni, akkor még lehetett maximum olyan ködös terület, hogy na majd én programozó leszek, majd nekem lesz egy nem létező programozó nevű állásom egy nem létező cégnél, tehát akkor még ez se volt, ez az záró gondolatom tényleg, hogy az egészet a szintiszta érzelmek és siker vitte, még ez olyan nyugati fogyasztói társadalomban is, ahol ez a modell a fogyasztói társadalmi modell már rég kész volt és használták, ott is az korai ártatlansága miatt, mivel a valós életben nem ért bele, ezért gyönyörű, pénzmentes közeg volt. Tényleg a siker és az önmegvalósítás orientált mindenkit.